Sok szeretettel köszöntünk mindenkit ezen a mai választásértékelő konferencián. Én Virág Andrea vagyok, a Republikon Intézet stratégiai igazgatója, és abban a szerencsében van részem, hogy ezt a mai beszélgetést én moderálhatom. Előjáróban én mindössze annyit szeretnék mondani, hogy azt hiszem, hogy egy nagyon izgalmas és nagyon más választáson vagyunk túl, mint amiken az elmúlt másfél évtizedekben részünk volt, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy a szakértőinknek mi lesz a mondani valója részint az eredményekről, a kampányról, illetve arról, hogy egy kicsit talán a jövőbe is kikacsintunk, hogy mi várható a következő hetekben, hónapokban a magyar politikában. Úgyhogy hát azt hiszem, hogy nem is feltétlenül kellene bemutatnom a mai vendégeinket, mert mindannyian ismerik, de nagyon szépen köszönöm, hogy itt vannak Somogyi Zoltánnak, Szabó Andreának, Kiszeli Zoltánnak és Horn Gábornak. És akkor csapjunk is bele ebbe a mai beszélgetésbe. Én igazából talán azt gondoltam, hogy kezdjük a részvételnél, és kezdjük kicsit a választás napjánál, aztán majd még kicsit tényleg visszanéznék a kampányra, meg előre a következő időszakra. De elsőként a részvételről gondoltam, hogy megkérdezem tőletek, hogy ugye nagyon-nagyon nagy érdeklődéssel figyelte mindenki már napközben tulajdonképpen a kora reggeli órákban, hogy milyen részvételi adatok jönnek nyilvánosságra, nem is feltétlenül csak országosan, hanem annak a különböző dimenziók mentén való eloszlását. Ezzel kapcsolatban hogy látjátok most, hogy már volt egy kicsit idő nézegetni ezeket az adatokat, látjuk a végleges részvételi adatokat, meg hát az eredményeket is, hogy minek volt köszönhető ez a rendkívül magas részvétel, mit láttok ennek akár a regionális megoszlásában, akár településtípusonként, bármilyen más általatok érdekesnek tartott tényező alapján hogyan látjátok ezt? Akinek jól esik, tehát örülök, hogyha nem felszólítanom kell titeket, hanem nyugodtan. Jó, hát akkor kezdem én, mint a másik házigazda, mert ez udvariatlan vagy udvarias? Hát meg... Nem tudom. Azt nem láttam. Akarod te kezdeni? Nem, jó. Szóval a rendkívül magas részvétel, ami engem meglepett, mert én azt gondoltam, hogy csúcsjavítás lesz, de nem világcsúcs, most egy kicsit túlzok, tehát tényleg ez a 80% körüli részvételre én biztos nem számítottam. És ebből a szempontból különösen érdekesnek tartom azt, amiről nem tudunk csak, mert nincs bizonyítékunk rá, ha csak nem a vasárnap éjszaka, amikor keresztül mentem a városon, és több tízezer fiatal hatalmas buliát láttam, hogy azért itt az lehetett, hogy a magyar fiatalok talán a rendszerváltás óta először megjelentek a szavazófülkékben. Ami hát egy elképesztően nagy teljesítmény. Tehát azt gondolom, hogy ha valamit majd a történelmi elemzés során a Magyar Péterhez köthetünk, ami megmarad ebből a kampányból, ami egyébként egy nagyon izgalmas és érdekes és tanulságos kampány volt mind a két fél részéről, talán erről majd beszélünk, de most ez a fajta a magyar fiataloknak mintha visszakapták volna azt a hitet, hogy van értelme a közéletben részt venni, van értelme politizálni, van értelme részt venni abban, ami őket érinti. Én azt láttam, hogy győzelemként érték meg ezt az egészet, az ő győzelmükként. Tehát nem a mi győzelmünként, már most mindannyiatokat, én vagyok a legöregebb, talán mondhatom, hanem az ő győzelmükként, és ez egy borzasztó egy érték, nagy kérdés számomra, hogy mit tud csinálni ezzel a továbbiakban a Magyar Péter és a stábja, ez egy nagyon nagy kihívás. A másik, és akkor aztán Andrának adom a szót, ma jelent meg egy gyors elemzésünk a területi eloszlásáról a részvételnek, ezt javaslom, nézzék meg feltétlenül, a Republikon Intézet honlapján megtalálható, amiből az derül ki, hogy az a fajta szerintem így pontosan soha nem létező, de alappal mondott dolog, hogy a vidék Magyarországa az Orbán Viktoré, ez ezen a választáson nem volt így. Nem akarok belemenni itt az adatokba, csak példaként mondom, hogy a 1000 és 5000 fő közötti lakosságnál, ami azért a magyar
ahol több mint 2 millió ember él ezeken a településeken, tehát nem a legkisebb, és nem is a közepes, hanem ezek azért kis települések. Itt ez a 2 millió embernek a 46%-a Tiszára és 43%-a a Fideszre szavazott. Tehát már itt megfordult az arány. Tehát nem lehet azt mondani, hogy a vidék Magyarországa a Fideszé. Most ez aztán, ha tovább megyünk, mondjuk a 50 000 fölötti városoknál az a helyzet, hogy 61% Tisza és 30% Fidesz, tehát ott már egy teljes, hogy mondjam, kétszeres támogatás van. Tehát úgy tűnik, hogy nem csak az történt, hogy a fiatalok magyar mellé álltak, hanem mintha a vidék Magyarországa sem követte volna a 2014-18-22-es mintázatot, azt a fajta kimondott dolgot, hogy hát a vidék az a Fideszé. Na, ennyit bevezetőként, és akkor továbbadom azt. Köszönöm a meghívást. Hosszú éjszakánk volt vasárnap este. Volt idő azóta egy kicsit gondolkodni rajta, és rájöttem, hogy tulajdonképpen ez egy olyan választás volt, amely két szinten zajlott. Zajlott egy politikai szinten is, zajlott egy tudományos szinten, méghozzá a kutatók becsületéről is szólt ez a választás. Arról, hogy a tudományosság le tudja győzni az áltudományt. És a válaszom erre az, hogy igen, le tudja győzni, és hozok erre példákat. A 2025. novemberében Kovács Imre professzor úrral a Társadalomtudományi Kutatók Központban kiadtunk egy nagy kutatásunknak az eredményeit, tehát ez több mint fél évvel ezelőtt volt, és a fél évvel ezelőtti kutatásaink eredményei azt mutatták, hogy itt egy háromszintű lázadás kezd kibontakozni Magyarországon. A lázadás első szintje ez egy generációs alapú lázadás. Már akkor azt láttuk, hogy a fiatalok körében nagyon magas a részvételi hajlandóság, nem akkora még, mint amit most láttunk, de maximálisan egyetértek. Ez egy generációs forradalom volt, a 30 év alatti generációnak a egyértelmű megmozdulása, és egy új politikai generáció belépése a politikába. A második szintű lázadásról keveset szoktunk beszélni, ez az úgynevezett lokálisan integrált társadalmi rétegeknek a lázadása. Ez azoké a közepes és kis városoknak nem csak az értelmiségi, hanem egyáltalán a vélemény vezér rétegének a lázadása, akiket az elmúlt 4-5 évben megsértett a Fidesz, mert elvette az autonómiájukat, elvette a pénzüket, azt vették észre, hogy a polgármesterek már nem az ő vezetőik, hanem ők egy hatalmi láncolatnak a részei, és már ebből a kutatásból az derült ki, hogy az a lokálisan integrált réteg, amelyik 4 évvel és 8 évvel ezelőtt a Fidesz legnagyobb támogatói rétege volt, átfordult. És már novemberben vezetett a Tisza párt ebben a rendkívül fontos rétegben. És a lázadás harmadik szintjét úgy tudnák megfogalmazni, hogy az úgynevezett szendvics generáció lázadása, akiknek gyermekeik is vannak, de idős szülei is vannak. És egyszerre érezték azt, hogy az iskolarendszerrel nagyon komoly problémák vannak, a gyerekeik elégedetlenek, és azt is észlelték, hogy az egészségügyel is, a szüleik lehetőségeikkel is nagyon komoly probléma van, és egy társadalmi nagy koalíció jött létre. Azt mondtam a választások előtt, hogy a Fideszt, ugye, amelyik állami eszközöket mozgat, egyetlen egy esetben lehet legyőzni, nagy részvétel, társadalmi koalíció létrejötte esetén. Nagy részvétel lett és társadalmi koalíció. Jelzem azért, hogy én nem számítottam 80%-ra. Én azt mondtam akár a hallgatóknak, akár másoknak, hogy körülbelül 75%-nál meg fog állni. Én szerintem a 75 és a 80 közötti 5% az elmúlt 2-3 hétnek az eseménye, amikor kiálltak a századosok, és lett egy negyedik forradalom, az állami alkalmazottak forradalma, amely ezekben a kis, óriási botrányt hozó, de egy-egy emberre kihegyezett eseményekben jelent meg.
Igen, köszönöm Zoltán. Én is köszönöm a meghívást, köszönöm, hogy ilyen sokan eljöttek és meghívtak. Igen, egyetértek azokkal, amik elhangzottak, talán még annyit tennék hozzá, hogy a Fidesz is mozgósított, ugye 2,2-3 millióan szavaztak a Fideszre, tehát volt egy mozgósítás is a Fidesz részéről, ez is benne volt, és hát igen, ugye, hogy közeledtünk a választáshoz, sokan érezték, hogy ennek a választásnak tétje van, és hát ugye igen, emiatt is biztos sokan elmentek. Ugye, ami látszik még a részvételi adatokból, hogy reggel mentek el a falusi szavazók, 6 és 8-9 óra között inkább ugye ez helyi sajátosság is, 10 óra után a városi szavazók, én Ferencvárosban lakom, én is azt látom, hogy a sorban álltak az emberek a szavazóhelyiségek előtt, délután már nem, de délben még igen, és tehát ez egy ilyen időbeli megoszlás, amit talán még hozzá lehet tenni. Köszönöm. És ami talán még érdekes, hogy a Fidesz szempontjából eddig megbízhatónak számított megyékben, Szabolcs-Szatmár, Bereg, Borsod-Abaúj, nyugati határszín, Zala megyében, ahol eddig a Fidesz azért tudta mozgósítani a szavazókat a kisebb településeken, hogy most ez kevéssé sikerült, mert az országos alatt átlag voltak ezekben a megyékben a részvételi adatok. Tehát ott nem sikerült annyira most talán a mozgósítás, tehát ezt még hozzátenném. És igen, a fiataloknak a mozgósítása, a fiatalok úgy érezték, hogy szavazni kell, valóban megszólította őket Magyar Péter, felszoktuk hozni, hogy azért ez sikerül néha, hogyha a fiatalokat jól szólítják meg, vagy érzik, ugye Bernie Sanders a maga 75 évével, vagy Jeremy Corbyn az akkori 73 évével is meg tudta szólítani az angol és amerikai fiatalokat a diákhitel eltörlésével, tehát ha megtalálják azt a témát, ami a fiatalok számára fontos, akkor ők mozgósíthatóak. Hát most ez történt ezen a választáson is, hogy voltak olyan témák, ami a fiatalok számára fontos, a kormány ezeket lehet, hogy rosszul fogta meg, biztos, vagy nagyon valószínű, és hát ugye azt is látjuk azért ez a nagy koncert a pénteken, még ez is úgymond egy kicsit mozgósított, hiszen ugye nagyon sokan voltak ott, és nagyon sokan nézték is a közvetítést. Mindenkit sok szeretettel köszöntök. Szerintem egyébként volt egy 5. a gazdasági élet forradalma, de ők is forradalmat csináltak, aztán mehetnénk a 6., 7., 8., 9. és a végén eljutnánk oda, hogy az egész ország forradalmi lázban volt. Ha valaki kín volt a választások éjszakáján Budapesten, akkor láthatta, hogy milyen felüdülést, milyen jó hangulatot teremtett az, hogy 16 év után megszűnt Orbán Viktor kormányzása. Ennek... Ja, igen. De szerintem megszűnt a választások előtt is egy kicsivel, csak az már egy más kérdés. Mert hogy azt láttuk, hogy a saját állami alkalmazottai mondják, hogy már elég volt, és köszönjük szépen, nem kérünk ebből az egészből, ami itt zajlik. Ugye 3700 dolgot tudnék mondani, ami így a fejemben van erről a választásról, de hát kezdjük azért a központi dologgal, a választások után történtekkel. Olyan politikai kultúrát teremtett a Fidesz a saját házatáján is, hogy amikor Orbán Viktor nagyobb választási vereséget szenved, mint Gyurcsány Ferenc 2010-ben, akkor nincs a Fideszben egyetlen egy olyan szereplő se, aki azt mondaná, hogy Orbán Viktornak mennie kell. És ez azért, hogy is mondjam, Litván György felállt, amikor azt mondta, hogy Rákosinak, hogy menni kéne. Voltak ilyen történelmi előzmények. Tehát, hogy valaki esetleg egyszer a Fideszben azt mondaná, hogy hát köszönjük szépen, de ez egy akkora választási vereség, hogy esetleg be kéne fejezni. Ez mutatna egy más olyan politikai kultúrát, amivel szemben lehet, hogy kevésbé lázadtak volna fel a magyar emberek, mint ahogy most fellázadtak. A helyzet az, hogy olyan súlyos dolgok történtek a választási kampányban, amiben nagyon egyértelmű volt, hogy sokkal súlyosabb választás előtt áll maga az ország. Tehát az, hogy most a orosz fogságba kerül a haza, vagy nyugatias társadalom próbál maradni, vagy nyugat felé húz, ez 4-8 éve még akár lehetett, érezhették emberek, hogy szlogán, most biztos, hogy ez volt ennek a választásnak a tartalma. Az, hogy hova megy ez az ország, hogy bennmaradunk-e az Európai Unióban, ez volt a választók döntő részéről a kérdés, és amikor sikerült Orbán Viktornak oda irányítani a saját kampányát, hogy miután eldöntötte, hogy a külpolitika legyen a fő kérdés, mert ő úgy gondolta, hogy a külpolitika lesz a fő kérdés az ő politikai pozíciójából, akkor nem az lett a kérdés, hogy most Zelenszky kapjon pénzt vagy nem, meg nem az, hogy kellően meg tudja gyűlöltetni az emberekkel
egy másik ország vezetőjének az arcképét, mert teleplakátolta a kampányt azzal, hogy tessék, őt kell gyűlölni, meg leköpni a plakátokat, hanem az lett a fő kérdés, hogy orosz ügynöke a miniszterelnök és a külügyminisztere. És ez neki biztos, hogy nem segített, mert hogy ebben az országban még mindig bőven 2/3 fölött vannak azok, akik nem szeretnék Oroszországban látni, vagy orosz érdekszférában látni Magyarországot, hanem nyugatias társadalomban szeretnének élni. És ugye ez lett a fő kérdése Orbán Viktor oldaláról a választásnak, az nagyon-nagyon súlyos volt Orbán Viktorra nézve, meg a választások kimenetére nézve. És akkor még egy dolgot, így bevezetőként, már nagyon sok minden van a fejemben, de nem akarom elvenni a szót másoktól, hogy azt a szégyent, amit egyébként a Fidesz körüli véleményformálók jó része osztott, és szerintem a század végig is osztotta, hogy vezető kutatókat, tudományos embereket, akik azt gondolják, hogy szeretnék látni, hogy mi a valóság, tehát minél közelebb kerülni a valósághoz. Nekem 5 évig ezt például a szociológián próbálták tanítani, hogy egy társadalomtudós hogy próbáljon közelíteni ahhoz, amiben ő is a részese, és nyilván ezért sosem fogja 100%-osan megérteni, de nagyon közel tud kerülni bizonyos megértésekhez, hogy mi az, hogy szakmai becsület, hogy mi az, hogy szakmai tisztesség, hogy kormányzati oldalról ezt kezdték ki, és megosztották az országot a tekintetben, hogy lám, aki nem azt hirdeti, hogy Orbán Viktor nyeri a választásokat magabiztosan, hanem valami mást mér, aki nem azt hirdeti, hogy az Orbán Viktor rendezvényen voltak többen, hanem az ellenzéki rendezvényen, nem azt számolja meg az egyetemi kollégáival, az egy ukrán ügynök, vagy Brüsszel ügynöke, vagy mit tudom én, minek az ügynöke. Hozzá nem értünk. És hogy ezt a politikai kultúrát építette és teremtette meg a kormányzat és a kormány közeli magukat értelmiségének nevező csoportok, azt hiszem, hogy örülhetünk, hogy ennek bizonyos időre talán vége van, vagy talán egy jó időre véget lehetne vetni, hogyha komolyan vennénk magunkat, és komolyan vennénk a hazánkat, és megtanuljuk azt, hogyha nem élünk közéletet, akkor sose fogjuk tudni megvédeni. Tehát megvédeni csak úgy lehet, hogyha a közéletet élünk, és az ilyen típusú tendenciákkal szembefordulunk. Tehát csak nézzük meg egyetlen egy dolgot, sok milliárd forintból, adófizető pénzből, ami nyilván jutott sok mindenki másnak is, például a kormány közeli magukat értelmiségnek mondó kutatóintézeteknek is, de mondjuk ugyanígy óriási pénzek jutottak arra, hogy borzalmas, senki által nem nézett filmeket lehessen nézni. Az egyik ilyen filmben éppen kutató kollégánkat, Hann Endrét, a Medián vezetőjét pécézték ki, úgyhogy saját nevén szólították, szégyentelenül, hogy az, amikor kijött az adataival, akkor milyen súlyos kormányzati kampányt kapott a fejére magukat értelmiségének nevező állami pénzekből megérő kormánypárti véleményformálóktól és kormánypárti politikusoktól, és aztán hirtelen hops, kijött az, amit kutatott, majdnem pontosan. Tehát, és akkor ilyenkor mi van? Tehát, hogy akkor tényleg azt kell, hogy gondoljam, hogy az egyik oldalon vannak a baloldaliak, a másikon a jobboldaliak, vagy azt kell, hogy gondoljam, amit látok, hogy van egy tudományos igényű értelmiség, aki szeretné látni, hogy mi történik az országban, és van egy állami pénzekből élő olyan mikrofonhoz jutó réteg, akik úgy gondolják, hogy megengedhetik maguknak azt, hogy ők pozícionáljának így tudós embereket. Ne felejtsük el, hogy az egész rendszer 2010 legelején a filozófus perekkel indult, sose felejtsük el, és akkor ne felejtsük el, hogy ennek a rendszernek a végét az jelentette, amikor Andreától kezdve Hann Endréig, és sorolhatnám, hány értelmiségét támadtak meg azzal, hogy egy elfogult ukrán ügynök, meg nem tudom én mi, miközben mondom, semmi más nem akart, mint hogy ez az ország normálisan, rendesen működjön.
Rácsatlakoznék arra, amit Somogyi Zoltán mondott, ugye itt kicsit azzal kapcsolatban, hogy a kutatók ellen, hát milyen hadjáratok mentek, vagy akár ez a Oroszország versus Európa, mert azért erről sokat beszéltünk, akár korábbi kampányokban, de részint egyébként ebben a kampányban is, hogy Magyar Péter alapvetően igyekezett kerülni jó ideig a külpolitikai kérdéseket, és ugyanazért elég egyértelműen hitet tett és kijelentette, hogy ő egy Európa párti politikus, és jó viszonyra törekszik az Európai Unióval, de mondjuk azért egy évvel, fél évvel ezelőtt azt gondolhattuk, hogy ha sikerül az Orbán Viktoréknak, hogy külpolitikai kérdésekről és persze belpolitikává tett külpolitikai kérdésekről szóljon ez a kampány, az alapvetően nekik kedvez, és az látszott, legalábbis szerintem, hogy Magyar Péter és a Tisza azért igyekszik inkább belpolitikai témák mentén folytatni ezt a kampányt. Úgy gondoljátok, hogy végül mégis ezek a egyébként, mert hát azért a kampány utolsó 2-3 hetében eléggé elszabadultak az indulatok és az ügyek, hogy végül ezek a külpolitikai kérdések, ez az Európa versus Oroszország lehetett döntő abban, hogy ennyire szétnyílt az olló a pártok között, vagy inkább más típusú kérdésekről van szó? Én csak nagyon röviden is utána átadom a szót, én nem értek a külpolitikához, de a fiatalokhoz igen. És azt szeretném mondani, hogy a fiatalok számára az Európai Unió az nem külpolitika. Tehát ez egy súlyos tévedés a Fidesznek, hogy ők azt gondolták, hogy az Európai Unióhoz való viszonyt egyfajta külpolitikaként kell definiálni. 2023-ban volt egy nagy kutatásunk, amiben kérdeztük a fiatalok identitását, és én már ott láttam, és ezt publikáltuk is, hogy a mai fiatalok körében nincs olyan, hogy magyar versus európai identitás. Egy nemzetközi összehasonlításban az derült ki, hogy a magyar fiatalok azok, akiknek a leginkább kettős identitása van, egyszerre európaiak és magyarok, vagy úgy is mondhatnám, hogy magyarok és európaiak. A Fidesz rájuk akarta kényszeríteni azt, hogy válasszanak az identitások között. Ez a legsúlyosabb hibája volt a Fidesszel, vagy a fiatalokkal szemben a Fidesznek. Nem akartak választani, mert nekik Európa önmaguk volt, nekik Magyarország önmaguk volt. És abban a pillanatban, amikor azt mondta Orbán Viktor, hogy lázadjatok az Európai Unió ellen, ez egy komoly hiba volt részéről, mert azt mondta, hogy lázadj az önmagad identitása ellen. Ilyet nem tehet meg egy politikus, hogy szembe megy a társadalmi igazsággal, mellesleg ez le volt írva, tehát ez nem egy nagyon bonyolult dolog, hogy olvassanak tudományos munkákat. Szóval egyrészt csak egy kicsit a Zoli, mármint a Somogyi Zoli, mert hogy két Zolink is van, reflektálva. Egyrészt én azt gondolom, hogy abban az értelemben talán pontosítani kell, amit mondtasz, hogy a 2010-ben az MSZP összeomlott. Akkor ugye már nem Gyurcsánnyal, de összeomlott. Most nincs arról szó, hogy a Fidesz összeomlott volna. Ez egy különbség. A Fidesz 2,1 millió szavazattal végzett, tehát most a végére talán 2,2, mert most a határon túli magyarokat ebből a szempontból egy pillanatra hagyjuk, mert az egy másik kérdés, ami azt jelenti, hogy a törzs szavazóit egybe tudta tartani. És ez egy fontos jelzés, hozzáteszem, hogy akár még gratulálhatnék is, mint egykori kampányfőnök, ha nem tudnám, hogy ezt milyen aljas módon közpénzből tette. Én szombaton délután abban szerencsében volt részem, hogy az egyik unokámmal valami TV2-s mellé ültem, mert nézett valamit a TV2-ben, valami mesefilmet, és gondoltam, hogy ott elalszom mellette egy kicsit, és legnagyobb megdöbbenésemre, mert tényleg nem tudtam, a TV2-ben egy mesefilm kellős közepén fél óránként 10 perces kormányzati propaganda, a legdurvább beavatkozás, közvetlenül a Fidesz érdekeit minden szempontból kiszolgáló kampány volt, abban a TV2-ben, ami nem engedte be a többi pártot. Tehát nem volt más hirdetés, nem volt semmi, hanem kizárólag ez. És tényleg, amikor az ember keresztül utazik az országon, ezt nem unokákkal tettem, hanem egyébként, azt láttam, hogy tényleg tele van ragasztva ez az ország bűnöző Zelenszkijjel, mellette a bűnöző Magyar Péterrel, mintha igazolni szeretné azt a teljesen abszurd baromságot, amit Orbán mondott, ugye, hogy itt tulajdonképpen közte és Zelenszkij között kellene választani.
És még egy érdekesség, hogy az utolsó 2 hétben szerintem számomra érdekes, mind a két fél kezéből tulajdonképpen kicsúszott a kampány. Én azt láttam, hogy az utolsó 2 hétben ugye 2 tét volt. Orbán szerintem nem annyira külpolitikai témát, hazai témát akar csinálni abból, hogy Zelenszky vagy én, tehát csináljunk ellenséget az ukránokból, döntsétek el, hogy az ellenséget akarjátok, vagy engem akartok. Ez bizonyos értelemben nem külpolitika, ez belpolitika, ahogy egyetértek Andrával, hogy az európaiság is egy belpolitikai kérdés, ha tetszik. Nem külpolitikai kérdés. De ez volt az ő tétje. Háború vagy béke. Ugye az a hazugság, hogy rajta múlik a béke. Ha én vagyok, akkor béke van, ha valaki más jön, akkor háború. Ez volt az egyik állítás. A másik oldalon magyar ugye azt hozta, hogy én tudok hozni egy másik Magyarországot. Ugye ebben nagyon nagy mértékben különbözött a magyarféle ajánlat az eddigi ajánlatoktól, mert eddig az volt az ajánlat az ellenzéknek, hogy Orbán takarodj. Ehhez képest egy új elem, hogy Orbánnak mennie kell, ugye nem csak Litván Györgyöt, egykori atyai jó barátomat, hanem Kis Jánost és Bence Györgyöt is lehet idézni a Kádárnak mennie kell című dolgozattal 80-as évek elején. Orbánnak mennie kell, az Orbán rendszernek buknia kell, hanem az is volt, hogy ehhez képest volt egy ajánlat. Hogy van egy kézzelfogható, valódi, elképzelhető, reményteli ajánlat. Ez egy nagyon nagy előrelépés az eddigiekhez képest. De nem erről szólt az utolsó 2 hét. Az utolsó 2 hétben átvette az irányítást a rögvalóság. Átvette az irányítást azok a hivatalnokok, akiknek elegük volt ebből, akik azt gondolták, hogy ez így nem mehet tovább. Tehát egyszerűen mindkét párt kezéből kicsúszott az irányítás, és ebben a furcsa helyzetben az emberek visszaigazolni látták azt, amit gondolnak erről a rendszerről. Tehát azt látták, hogy nem összeesküvés elmélet az, hogy itt a titkosszolgálatok, a politika turkál mindenben, hanem így van. Kiáll egy rendőr és elmondja. Nem összeesküvés elmélet az, hogy félelemben tartják az embereket és megpróbálják megvásárolni a legaljasabb eszközökkel. Ugye talán emlékeznek arra a 9. kerületi rendőrkapitányra, aki 2 éve lépett ki, és most mondja el, hogy azért lépett ki, mert elege volt 2 évvel ezelőtt. Nem most, 2 évvel ezelőtt abból, ami ebben az országban folyik. Tehát egyszerűen szembesültünk mindannyian a valósággal. Ehhez képest azt kell mondanom, hogy az, hogy még mindig van 2,1-2,2 millió támogatója a Fidesznek, az maga a csoda lenne, ha ezt nem egy választási csalás eredményeként érték volna el. Csak egy dolog, mert használtál egy fogalmat, és ezt a fogalmat próbáljuk meg tisztázni. Azt mondtad, hogy törzs szavazó. Tehát, hogy ott a Fidesznél ott maradt 2 millió törzs szavazó. Hát lehet így is nevezni őket, meg megtévesztetnek is, nem? Tehát azért, hogyha mondjuk arról van szó, hogy az állami propaganda sok 100 milliárd forintos éves eszköztárral, meg a teljes kampánytárával, ami az utcai plakátokon van, meg az egész bevetett olyan logikájával, hogy amikor valaki zenei rádiót hallgat, akkor 10 percenként vagy fél óránként a nyakába kapja azokat a híreket, hogy miért kell leköpni Zelenszkyt, és ezzel együtt Magyar Pétert is ugyanazzal a köpettel, akkor azt gondoljuk, hogy ezek az emberek, ha majd nem kapják a nyakukba ezt a propagandát, ugyanúgy ott fognak állni Orbán Viktor mellett, mert azt jelenti a törzsszavazó, hogy én akkor is kitartok, amikor ilyen híreket nem kapok, mert én figyelem a dolgokat, mert én vagyok mert elkötelezett híve vagyok ennek az embernek, az ő politikájának. Itt nem láttam, én azt sem láttam, hogy mi Orbán Viktor politikája. Tehát én ebben a kampányban nem láttam, hogy mit kínálna így azon kívül, hogy Zelenszkyt kell utálni. Tehát, hogy én nem azt, hogy mennyi törzs szavazó maradt a Fidesz környékén, azt beszéljük meg majd egy olyan 3-4-1 év múlva egy újabb konferencián, mert hogy most még, amikor nem igazából teljesen versenyképtelen helyzetben kapott ki, tehát olyan a versenyképtelen helyzetben ő volt versenyelő, vagy nem verseny volt, ő volt egyedül abban az állapotban, hogy egy rendes kampányt folytathasson, vele szemben senkinek közelében nem volt ekkora lehetősége, mint ami Orbán Viktor számára jelen volt, és ehhez képest kapott ki ennyire, ott azért megnézném, hogy kik azok a szavazók, akiknek egyáltalán nem látszódott semmilyen más alternatíva, nem látták, hogy lenne bármilyen más lehetőség, mint hogy Orbán Viktort válasszák. Hát ugye nagyon sok minden elhangzott, az utolsó talán, Zoltán, ezt 4 éve is ugyanezt mondták egyesért. Mondhatnám ezt a szót, tehát nem szabad, hogy jelzős szerkezeteket persze, hogy minél többet használsz annál. Tehát, hogy
ugyanúgy elmentek az akkori ellenzéki szavazatszámlálók a szavazókörökbe 11 000-be, és ugyanez volt a feltételezés, hogy megtévesztettek az emberek, hogy a propaganda, hát szerintem ez az emberek lenézés. És ha megnézed, hogy ugyanúgy 4 éve kiderült, hogy az emberek azért, mert egy kisebb településen laknak, ugyanúgy hozzáférnek információhoz. Az emberek lenézése az, hogyha hazudunk nekik, tehát én ezt tekintem lenézést. Jó, az biztos az, de hát ez egy ilyen Allgemeinplatz, ez egy ilyen közhely. Tehát közhelyeket én is tudok dobálni, és akkor én is kapok tapsot, de gondolom, hogy itt mi komolyabb dolgokért jöttünk össze talán. Nem, hát persze, nem. Nem, most beszélget. No, tehát röviden tényleg az európaisághoz tényleg, ugye biztos, hogy az utóbbi időben több olyan konfliktus is volt, az Erasmus ügy az egy szimbolikus téma talán, hogy van helyette egy másik program, talán kevesebben ismerik, nem olyan, hogy a Prestige, tehát biztos ezt föl lehet hozni, és biztos, hogy de van a Horizonban, tehát volt egy magyar program helyette, csak ugye annak nem olyan a Prestige, azzal Amerikába is lehet menni, az Erasmusszal nem lehet, tehát másfajta program volt, de nyilván lehet, hogy a fiatalok az Erasmust jobban ismerik, vagy jobban ismerték, vagy magasabb presztízsűnek tartották. Igazából szerintem az nem kérdés, hogy a magyar társadalom a nyugathoz tartozik, tehát persze lehet ezekről beszélni, de a Fidesz szavazóknak is ugyanúgy a több mint 70%-a Európai Unió tag, Magyarországot az Unió tagjaként, a NATO tagjaként képzeli el, tehát ezek mind olyan tények, amik adottak, ezen belül persze vannak hangsúlyeltolódások. Szó volt sok mindenről, igazából ami érdekes, hogy a kutatások. Tehát, hogy persze lehet jelzős szerkezeteket használni, én egy kormányközeli, vagy eddigi kormányközeli intézetnél dolgozom, most is, ott is fogok dolgozni, tehát, hogy persze lehet, hogy akkor magamat értelmiséginek tartó ember, hát mostantól eddig még május 12-ig kormányközeli, május 13-ától már nem lesz kormányközeli. De ha megnézzük, én akkor magamat értelmiséginek tartom, tehát azt tudom csak mondani a magunk intézetéről, hogy mi legjobb tudásunk szerint végeztük a kutatásokat. Tehát amikor mi más számokat hoztunk ki, mint más kutatóintézetek, akkor mi ezt a kutatást a legjobb tudásunk szerint végeztük el. Tehát ezt el tudom mondani, mert én ebben biztos vagyok. A módszertan az lehet, hogy más. Ha megkérdezném önöket, hogy főzzünk pörköltet, vagy gulyás, vagy halászlevet, akkor biztos, hogy különböző recepteket kapnánk. A közvéleménykutatásnál is azt lehet látni, hogy lehet, hogy más módszereket használtunk. Ugye az intézetek, visszaemlékeznek a 2021-es, nem, hát ez olyan, mert a hitelminősítésnél is ugyanez van, hogy vannak objektív adatok, és a hitelminősítést, ha megnézik, ott például szakértői becslések vannak, mandátumbecslések, tehát lehet ezeket csinálni, ennek megvan a módszertana, 70 éve Amerikában is, és mi amerikaiakkal is együtt dolgozunk, tehát itt voltak különböző módszerek, de nem, hiába nevetsz, vannak különböző módszerek. Megkérdezném, hogy te hogy főzöd a halászlevet, biztos máshogy főzöd, mint mások. Azt, hogy ebből tojáspörkölt lett, vagy mi ebből a halászléből, nehogy már. Bocsánat, hogyha úgy alakul, akkor lesz majd idő kérdezni a végén, csak egyelőre hagyjuk meg a vendégeinknek szerintem, hogy reagáljanak egymásra, és utána majd kinyittam a beszélgetést. Csak. Az a baj, Zoli, most kiszeli, amit mondasz, hogyha ez lesz a viszonyotok ahhoz, ami történt veletek, akkor az lesz, amit a Somogyi mond, hogy nem lesz a 2,1 millió törzszavazó. Én abban vitatkoznék a Somogyi Zolival, miért két Zolit hívtunk, ez mennyivel megnehezíti. Na mindegy, most már odafigyelünk ezen. Tehát, hogy ezek pusztán megtévesztett emberek, a Fidesznek tényleg van Orbánnak személyesen, mert ez már nem is a Fidesz, amit látunk, ez Orbán Viktor. Tehát ami egy komoly hibája volt a történetnek, hogy Orbán maga építette fel magát, elsöpörte maga mögül a pártot, és ezzel elsöpörte a közösségi erőket is, tehát az egy komoly probléma, hogy miközben a semmiből a Tisza-szigetekkel létrejöttek valamiféle fura ilyen közösségi képződmények, amik hátteret jelentettek ennek a semmiből jövő pártnak. Szerintem ez legalább olyan izgalmas dolog, mint a fiatalok, legalábbis számomra, hogy egyrészt mi lesz velük, másrészt, hogy a fenébe lehet. Én voltam néhány ilyenben, ahol tényleg a legkülönbözőbb hovatartozású, korú, elkötelezettségű emberek, hogy mondjam, barátságosan, értelmesen vitatkoztak egymással hosszú órákon keresztül, kisvárosokban, falvakban. Tehát itt mint a történt volna valami, hogy
nem csak a fiataloknál ott volt a legerőteljesebb ez, de hogy mintha a helyi közösségekben kisvárosig lemenve, ez biztos, hogy igaz, és amiről az Andrea is beszél, hogy a kisvárosokban már korábban az ebből is látszott, hogy ezek a közösségek elkezdtek azon gondolkodni, hogy lehet-e másképp. És Zoli, hát én nem néztek azzal szembe, hogy lehet-e másképp, akkor az lesz, amit mond a Somogyi, hogy miután kifújt alólatok a teljes kormányzati 1000 milliárdos nagyságrendű évente költségvetési háttér, a 21. hol vagy a 21. melyik? Nem. Századvég, bocsánat, mert 21, igen, századvég. Akkor azt kell mondanom neked, hogy ez össze fog omlani ez a rendszer, mert szembe kell tudni nézni azzal, hogy a magyar társadalom nagy-nagy többsége más gondol erről a világról, ami itt felépült. Egy tarthatatlan, elfogadhatatlan világnak tartja, és ezt valahogy fel kell dolgozni. Egy pillanat, csak egy mondat, hogy mert nehogy úgy menjen ki, hogy én azt mondtam, hogy a Fidesz, mert ezt mondtad, hogy a Fidesz összes szavazója megtévesztett szavazó. Nem ezt mondtam. Azt mondtam, hogy semmelyikünknek nincs most módszertana, hogy ebből mennyi a megtévesztett, és mennyi a törzs szavazó. Lehet, hogy a teljes törzs, lehet, hogy egy sokkal megtévesztett, nem tudjuk, ez nem most fog kiderülni, de azért persze mindig mindent meg lehet szépen közelíteni, meg udvariasan, meg minden. De jelen pillanatban például a Nézőpont több mint 1 millió magyar választóról más gondolt, mint ahova ők szavaztak. Több mint 1 millióról. Én azt gondolom, hogy ők hazudtak. Tehát nem lehet ezeket nem úgy nézni, hogy hát ha ők nem látták, most tényleg, ne haragudj, de tényleg, és tudom, hogy a kollégákról van szó, mármint hogy a kollégáidról, de azért az, hogy mondjuk egy ilyen helyzetben, hogy amiben ez az ország volt, és egy ilyen felfokozott választási helyzetben, ahol 80%-a ment az embereknek szavazni, tehát nyíltan és őszintén, vagy nyíltabban és őszintében beszéltek nyilván a párthovatartozásukról is, ha ennyire felfokozott a helyzet, én így tippelem, de hogyha ennyire azt mondott, hogy ez egy másik halászlé, de ez ténylegesen nem egy másik halászlé, hanem valami teljesen más dologról beszélgetünk, vagy más ételről, mert hogy egyszerűen nincs olyan módszertani megközelítés. Nem igaz az, hogyha ezek ténylegesen a szakmájukhoz értő emberek, és az alá rendelődnek, és nem az állami megrendelő alá, aki egyébként meg fenntartja őket, akkor nem igaz az, hogy nem látták, hogy mi van. Egyetlen egy dolgot tudok elképzelni, hogy látták, hogy mi van, de az volt a politikai elképzelés, hogy majd Orbán Viktor a választások napján behúzza valahogy ezt a dolgot, és akkor bízunk benne, hogy ő majd megcsinálja. Ugye a szavazatára körülbelül erről szólt, nyilván az is egy meglepettséget okozott, hogy valaki utána ment ennek. 4 évvel ezelőtt senki nem ment utána annak, és ami a szavazatárában nem a 2026-os választási csalást láthattuk, hanem a 2022-est. Azért ne felejtsük el, tehát amikor arról beszélgetünk, hogy ott milyen eredmény született, tehát hogy arra az egyetlen helyzetre tudok gondolni, vagy egyetlen megoldásra, hogy a Fidesz úgy épül fel, mármint hogy Orbán Viktor pártja úgy épül fel, hogy mindenki, aki azon az oldalon van, azt a pártpozíciót kell, hogy szolgálja, ami Orbán Viktor győzelméhez vezet. És ezzel szemben, aki nem ehhez a közösséghez tartozik, az büdös baloldali, körülbelül ez a szint van, és így kell megosztani a társadalmat, hogy nem színes az egész, nem nagyon sokfajták vagyunk, hanem fekete és fehér. Az egyik oldalon vagyunk mi, akik Orbán Viktor győzelmét akarjuk és szolgáljuk, és a másik oldalon ott vannak azok, akik nem ezt teszik. Most mindig vannak olyanok, akik talán mást mérnek, hogyha 4 évvel ezelőtti választásra gondolunk, most szegény Pulai Andrást hozom fel, aki még a választás előtt is 47%-ot mért 4 évvel ezelőtt, akkor ő is hazudott, én nem gondolom, hogy hazudott. Most meg a legpontosabban mért? Igen, jó, hát ezért mondom, hogy de gondolom ő is finomított a módszertanán, vagy gondoljunk a 21-es... Zoli, de akkor azt mondtátok, hogy hazudik, tehát csak hogy pontosítsunk, mert hát emlékszem, most ne csináljunk úgy, mintha nem ez történt volna. Végig az volt az állítás, hogy akik nem azt mérik, mint ti, azok hazudnak. Tehát nem egyszerűen arról volt szó, amit te most mondasz, hogy hát másképp lehet mérni, hanem az volt az állítás, hogy aki azt mondja, hogy nem a Fidesz nyeri ezt a választást, azok csalnak, lopnak, hazudnak, azokat megvásárolta a Tisza. Sajnálatos módon minket meg se próbált, tehát ezt nem tudok erről beszámolni, de hát azért ez volt, és ezt ti mondtátok, a szakma mondta, tehát nem az volt, hogy a újságíró megírta, hogy Bajer Zsolt a műsorában elmondta, hogy hát azért mégis micsoda felháborító, hogy XY baloldali közönkutató cég, a Republikon egy liberális intézmény, micsoda csalások, hanem ti magatok azt mondtátok, hogy mi hazudunk.
Leginkább szerencséjére Han Bandiról, aki most a magyar társadalom hőseként vonult be a történelembe, ami megérdemel a Bandi, nincs ezzel semmi baj, de azért ez volt. Tehát azért nem ilyen egyszerű a dolog, mert ha az lett volna, azt mondod, hogy módszertanilag különbözőek vagyunk, hát igen, de nem ez történt. Zoli, én veled is voltam vitában ilyeneket, te kell mondanom neked. Ráz Ágostonnal is. Igen, lehet, hogy arra emlékeztünk, hogy a 21-es előválasztásnál azok az intézetek, amelyek akkor ott az résztvevőknél mértek, az egyik intézet azt mérte, hogy a Dobrev Klára népszerűbb, a másiknál a Jakab Péter volt népszerűbb. Tehát voltak olyan példák, akkor ha ezeket most vonatkoztatod a mostani kormányközeli intézetekre, akkor ezeket vonatkoztatod azokra is, kérdezem én, mert akkor, hogyha ők tévedtek a saját módszertani vagy más megfontolásokból, akkor az ugyanúgy érvényes lett. És nekünk ilyen tapasztalataink is voltak, hogy a 21-es októberi előválasztáson ezek az intézetek egymásnak homlok egyenest ellentmondó eredményekre jutottak. Én elfogadom, hogy a legjobb tudásuk szerint tették, de akkor fogadd el azt is, hogy mi is a legjobb tudásunk szerint mértük. Beszéljünk egy kicsit komoly dolgokról, a tudományról. A tudomány jelen állása szerint a közvéleménykutatás egy olyan módszertan, aminek körülbelül minimum 70 éve megvan a maga technológiája. Úgy hívják, hogy véletlen mintavételi eljárás, és ehhez mérten bizonyos súlyozási technológiának az elvégzése. Nincs olyan, hogy más módszertan. Tehát ez nem létezik ilyen, hogy más módszertan. Nem hiszem, hogy más eredmények jöttek ki. Mert ha más eredmények jöttek ki, akkor azok az emberek, akik mondjuk az én hallgatóim voltak, azok tőlem rossz dolgokat tanultak. És akkor azért én vagyok a hibás. Egyszerűen attól tartok, Zoli, hogy nem a valóságot mondtátok el az emberek számára. Mert a ti belső méréseitekben nem azt láttátok, amit kiadtatok. Kevesen tudják rólam, hogy én a Századvégnek voltam 2010-ig az egyik igazgatója. Méghozzá annak az igazgató voltam, ami most te. Tehát a politikai elemzések központjának voltam az igazgató helyettese. Az egyik alapítója vagyok a Századvégnek. És ami most van a Századvégben, arról én nem tudok jó szívvel beszélni. Én ugye 2010-ben eljöttem, tehát ami utána történt, az nem az én felelősségem, de azt tudom, hogy 2010 előtt ott rendkívül komoly, a Tárkival együtt végzett tudományos kutatások voltak. Azok a tudományos kutatások egyféle eredményhez vezettek. És mindig azt közöltük, mindig, akkor is, amikor hibáztunk, amit mértünk. És nem kezdtünk el mérlegelni, hogy politikailag mi a helyes. Belefutottunk például egy nagy vereségbe az egyik EP választáson, és vállaltuk annak a következményeit. Mert azt mondtuk, hogy erről szól a tudományos tevékenység. Én nem látom, hogy most ezek az emberek szembenéznek, ne haragudj, Zoli, nem látom, hogy szembenéznének azzal, hogy a tudományos tevékenységük tulajdonképpen kidobható az ablakon. Meg lehet egyébként így néha-néha rossz eredményre jutni, tehát van egyébként a kutatásoknál is olyan, amikor, és nem lehet megismételni, azt kell mondani, hogy ez most egy furcsa eredmény, de az elmúlt másfél évben pont ugyanazt láttuk, a kormányzati oldalon mindig nyer Orbán Viktor, nyugi, minden rendben van, egyébként erre készítette a sajátjait, és a saját médiája is, még a M1-en, meg a TV2-n még 9 óra 42-kor is vezetett a Fidesz, és azt a pár körzetet mutogatták, ahol valaki Fideszes vezetett. Tehát, hogy ez az elmúlt másfél évnek teljesen egyértelmű irányvonala volt, hogy volt a 21. kutatóintézetnek, a Mediánnak, a nem tudom, Závecnek, azoknak mind, akik nem közvetlenül egy Orbán befolyás alatt vannak, volt egy mérése, ami egyébként sokkal jobban járt volna Orbán Viktorra, ha ebből indul ki, vagy én mit tudom, én lehet, hogy ebből indult ki, csak nem értem, hogy akkor mit csinált, vagy lehet, hogy elhitte azokat az adatokat, amelyeket egyébként meg ő neki a kedvességből, szívességből szállították, hogy nyugodjon meg, mert hogy jól áll. Mert a másik oldalon meg ezt láttuk másfél éven keresztül, hogy milyen jól áll Orbán Viktor, tulajdonképpen semmit nem kell csinálnia, megnyeri a választást.
Egy példát hadd hozzak fel, tehát belső számok, külső számok nem. Tehát de azért mondom, hogy mi ezeket a számokat mértük, és például egy példát hadd hozzak fel, ott van John McLaughlin, aki a néhai Arthur Finkelsteinnak a tanítványa. Jó, hát mindegy, most a módszertanra akarok példát felhozni. A 24-es amerikai elnökválasztásnál emlékszünk, volt 6 billegő állam, amelyek kiemelt fontosságúak voltak Amerikában, és amerikai legtöbb közvéleménykutató azt mérte, De hogy... mi Magyarországon vagyunk, Zoli. Tudom, csak ő itt is mért azért ez a felvezetése annak. Rosszul mért. Na ezt akarom mondani, ott jól mért, Amerikában jól mért, azt a 6 billegő államot jól mérte, mert ő máshogy kérdezett rá ugyanarra. Tehát ő háttérváltozó, megkérdezte, hogy mit gondol, hogy jó irányba fejlődik-e a háztartása, jó irányba fejlődik-e az állam gazdasága, és ő kihozta, hogy ebben a 6 billegő államban szerinte a legtöbb méréssel szemben Donald Trump fog nyerni. És ő csinált ő is méréseket, ugye az Indexen lehozták ezeket a méréseket, tehát persze most ő tévedett. Figyelj, Deák Dániel, bocs, ne haragudj. Deák Dániel odaállt a kamera elé, azt mondta, hogy 3 óra múlva lebuktatom úgy Han Endét, hogy megfordítom a politika irányát, körülbelül ez volt a videójában, és akkor olyan adatokat mutogatott, ilyen nyers adatokat, amihez nyilván a kutatók a tekintetben hozzányúlnak, hogy nem ugyanúgy súlyozzák, nem tudom én, nem ugyanakkora egy adatsorban a kerekesszékes, mint a nem kerekesszékes, mert az egyikből több van, a másikból kevesebb, nem ugyanaz a fiatal, meg az idős, mert az egyik jobban megy el szavazni, a másik meg kevésbé, ezt is hívják szakmai tisztességnek, és amikor Deák Dániel így beleállt a kamerába, majd utána erre fel, mert ugye ő politikai elemzőként próbálja eladni magát, miközben teljesen egyértelmű, hogy politikus, sőt a hivatalos politikusokat verte le abban a kampányban, mert már senkit nem érdekelt ilyen egyéni képviselő, mert sokkal színvonalasabb adta elő ugyanazt Deák Dániel, meg Boár Dániel, meg a többiek, akkor amikor ebbe így beleállt, és utána ráúszult a teljes fideszes nyilvánosság, tehát ott mind politikusok rakták ki, hogy Han Endre hogy hazudik, stb., és hogy szégyen és takarodjon a kutatói közéletből. Én nem láttam volna, hogy ti megszólaltatok volna mondjuk a század végén, és azt mondtátok volna, álljon meg a menet. Azért ezt ne. Hagy lépjek annyival tovább, mert nem kezdem megsajnálni, nem kell, Kiszeli Zoltán. Miközben nem róla szól, ez nem, azért mondom, hogy nem róla szól sem az a történet, sem a mai este. Szóval én abban az értelemben még egy kicsit rosszabbnak is látom a helyzetet, mint amit mi fölfestettünk, hogy én azt látom, hogy amit látunk a közönkutatásokban, az nem csak egyszerűen az Orbán rendszer romlottságáról szól, hanem a működésképtelenségéről, az önbecsapás jellegéről. Tehát arról van szó, hogy senki nem meri már megmondani Orbánnak az igazságot. Tehát nem, amikor Nagy Márton 2025. februárjában oda megy a főnökéhez, és azt mondja, hogy repülőrajt, akkor nem azért mondja, mert a Nagy Márton egy hülye, mert nem hülye, én ismerem, hanem azért mondja, mert a főnök ezt várja el. Tehát egy olyan rendszer jött létre, ezek súlyos rendszerhibák, amiket látunk, ahol nem lehet már őszintén beszélni arról, hogy főnök, az a helyzet, hogy szarul állunk. És maga, én azt el tudom képzelni, hogy ti a főnököt is becsapjátok. Tehát, hogy egyszerűen az a helyzet, hogy meg kell felelni annak az elvárásnak, hogy senki nincs, aki kimondja, hogy a király meztelen. És ez Magyar Péter számára egy jelentős többletet jelentett, hogy ő ki tudta mondani, hitelesen tudta kimondani, mert belülről jött, hogy a király meztelen. Tulajdonképpen rendszer problémával állunk szemben. Értem a kutatói felháborodást, és jogosnak is tartom, félreértés ne essék. Azt gondolom, Zoli, őszintén, hogy nem lehet ekkora különbséget ráfogni a módszertani különbségekre. Ez nem így van. Mráz Ágostonnal sok vitám volt, 4 szem közt is, nyilvánosság előtt is ez ügyben. Ő azt mondja, hogy ők másképp mérnek, majd kiderül, hogy ők nem mérnek, hanem becsülnek. Innentől kezdve ez nem közönkutatás, hanem jóslás. Ez egy másik szakma. Tehát azt lehet, ugye ő azt mondja, hogy ő azokról is megmondja, hogy kire szavaznának, akik azt mondják, hogy nem szavaznának. Most innentől kezdve ez nem közönkutatás. És akkor én azt mondok, amit akarok, mert hát persze, tudok olyan kérdéseket tőled is feltenni, ami alapján te egy lelkes liberális vagy. Dolgoznom kéne rajta, de meg tudom oldani akár ezt is. Tehát ilyen értelemben nem is kell feltétlenül a számokkal csalni, lehet csak a kvázi módszertan. Csak még egyszer mondom, a közvéleménykutatás az egy pillanatfelvétel is. Ha én azt mondom a közvéleménykutatónak, hogy nem tudom, akkor nincs olyan kérdés, ami alapján őt be tudom sorolni, vagy nem akarom megmondani, hogy te mégis azért inkább, mert hogy erre hivatkoztál most erre az amerikai kollégádnál. De ilyen nincs. Hozzáteszem, hogy azért nagyon rossz példa az amerikai elnökválasztás, mert azért ne felejtsük el, hogy Trump
1,6%-kal nyerte meg ezt a választást, 1,6%-kal, és ezekben a billegő körzetekben minimális különbséggel lehetett nagyon nyerni, de itt nem erről van szó. Tehát nem az a helyzet, mint a, philadelphiai választáson, ahol mondjam 0,3% átfordíthatta az egészet, és lehetett 10-zel több mandátuma, elektora az elnökválasztáson az érintetteknek, mert ezek hibahatár belüli problémák. Hanem arról van szó, hogy az egyik oldalon van egy 23%, a másik oldalon pedig -10% ehhez képest, 10%. Most ez 33%. Itt valami ilyen nincs. Ez nem lehet módszertani különbség. De még egyszer mondom, számomra nem ez a fontos, mert ez a ti lelkiismeretek kérdése. Deák Dániel, tegnap voltam vele egy műsorba, egyébként nem csak ott, máshol is, bocsánatot kért. Engem ez nem érdekel, mert én Deák Dánielt nem tekintem tudósnak, tehát politikusnak se, de ez egy másik kérdés, propagandistának gondolom. De nem ez az érdekes, hogy a rendszer maga, amit Orbán létrehozott, az Orbáni világ alkalmatlan arra, hogy szembenézzen saját magával. És ha ez most nem történik meg, akkor még egyszer mondom, szomorúan üzenem a fideszeseknek, hogy az lesz, vitatkozhatunk tovább, hogy most akkor törzszavazó, nem törzszavazó, de ez a hívő tagozat, ez el fog tűnni mögülük. Tehát ez sajnálatos módon, ezt valahogy meg kell oldani, ez szerencsére nem az én feladatom, hanem a tietek. Gábor nagyon jól átvezette a beszélgetést oda, ahova én is szerettem volna egy ponton. Részben nyilván ez picit arról is szól, hogy mennyire, hogy mit gondoltok, Gábor erre már picit válaszol, de hogy mit gondoltok, hogy mennyire szól a Fidesz veresége arról, hogy egész egyszerűen nem tudtak változtatni, nem tudtak alkalmazkodni, képtelenek voltak szembenézni azzal, hogy bizonyos dolgok nem működnek, amik korábban működtek, vagy szerintetek ezt egyáltalán nem is észlelték, hogy tényleg valami probléma van, de ennél fontosabb szerintem az, hogy mi várható a jövőben a Fidesznél, mert ugye hát ilyet nem láttunk 16 éve, hogy kormányváltásra került sor, nem láttunk olyat, hogy a Fidesznek szembe kellett volna néznie azzal, hogy tényleg egy nagyon durva elsöprő vereséget szenvedett, és hát nem igazán jött még ki semmi a Fideszből azzal kapcsolatban, hogy hogyan tovább. Ugye tegnap a miniszterelnök feltöltött egy videót, amiben ilyen rövidtávú terveket azért vázoltak, de inkább amit azért eddig láttunk, az itt vagyunk és megyünk tovább, és ránk számíthatnak a választóink típusú üzenetek voltak. Ti mit vártok, hogy mennyire fog tudni a Fidesz közössége szembenézni ezzel, mennyire fognak tudni reflektálni arra, hogy mi ment félre és hol ment félre, és Orbán Viktornak van-e visszatérési lehetősége, vagy egyáltalán jövője a Fidesz élén? Tehát, hogy persze utólag most már máshogy látom én is a dolgokat, de hidd el, Gábor, hogy mi a valós számokat adjuk tovább. Tehát nyilván, aki valakinek van véleménye, azt elmondhatta, meg elmondhatja most is szerintem. Én is azért vagyok itt, mert mindig a saját véleményemet mondom. Zoli, te még vasárnap a Fidesz vezetését láttad a számokból? De most komolyan mondod? Andrea, hidd el, hogy amiket mi számokként látunk... Ne hülyeskedjünk már tényleg. Nem, szombaton. Szombaton te még azt láttad, hogy a Fidesz vezet? Szerintem a fő kérdés az, hogy ki adja oda a számokat. Szóval visszatérve oda, hogy az, hogy az embereket mi foglalkoztatta, azt mi is azt láttuk, meg ezek a számok ezek talán adottak, hogy az emberek problématérképén milyen problémák szerepelnek az első 5 helyen és a második 5 helyen. És Magyar Péter inkább szólt az első 5 helyen lévő problémáról, míg a Fidesz kampánya a 6. és 10. hely közötti az emberek problématérképén a hátrébb szereplő számokhoz szólt, és talán persze túl későn indult el az a fajta változás, tehát ha valaki mondjuk az elmúlt másfél évben a MÁV új vezérigazgatójának a Facebook oldalát figyelte, ő ott volt mindenhol, de későn persze, hát most már 16 évből másfél év az persze kevés, és nem lehet másfél év alatt behozni azt, amit 15 év alatt nem hoztak be. De mindegy, szóval az a lényeg, de elindult egyfajta munka, nyilván amikor most elromlott a kórházban egy klímaberendezés, akkor most elmondták, hogy eltört a nyomáscső, dolgozunk rajta, 2 hét múlva jön meg az alkatrész. Tehát ez persze későn volt, és ez már nem fordította át azt a fajta társadalmi észlelést vagy tapasztalatot, amit itt az Andrea szendvics generációk problémájaként... Bocs, egy pillanat, ne arra, csak hogy most jól értem. Mióta van ez, hogy a Fidesz az első 5 problémával nem foglalkozik? Ezt mióta méritek? Nem azt, hogy mióta mérjük, az tudva való, hogy az embereknek mik a problémái, és ha megnézzük, hogy mik az embereknek, mi a 10 legfontosabb problémája, akkor abból a Fidesz talán nem az első 5-re adott válaszokat, mert arra nem tudott volna olyan választ adni, ami talán jó, vagy ami talán a többség számára kedvező, mert hogyha
nem lehet másfél év alatt, tudom, hogy 16 évig volt Fidesz kormány. Ez egy kutatás, vagy csak ezt fejből mondod? Nem fejből mondom, ezek kutatások, de mindenki ezt méri. Hogyha van egy kutatásotok, amiben azt méritek, hogy Magyar Péter az első 5 problémával foglalkozik, Orbán Viktor meg a 6-tól a 10-ig, akkor hogy tudjátok azt megmérni, hogy Orbán Viktor nyeri a választásokat? Nem. Zoltán, jó, hát nem. Tehát megnézzük, tehát az, hogy az embereknek mi a problématérkép, ez szinte minden intézet méri, az Euróbarométerben benne van, rengeteg kutatás zajlik arról, rengeteg kutatás van az eddigi kormányhoz közel intézeteken túl is, hogy mik az emberek fő problémái. A Fidesznek talán a stratégiája arra összpontosult, hogy nem törzszavazók, a Fidesz szavazó bázisát megszólítani. Itt volt talán egy módszertani vagy egy olyan téves feltételezés, hogy ez a szavazó bázis, ez a meglévő szavazó bázis, ez nagyobb, mint amiről kiderült most vasárnap, hogy mekkora, és ugye ehhez a szavazóbázishoz jöttek volna a szomszédos országokból a szavazatok, és még a mozgósítás, hogy amikor Orbán Viktor azt mondta, hogy nem még plusz egy embert hozzá, hanem mindenkit, akkor úgy jött volna ki a 3 millió szavazó. De ez a szavazóbázis, ez mit akar? Most mondom, hogy a számok, amiket... Mondja, milyen értékrendű ez a szavazóbázis? Mondjuk 2,5 millió. De mit kellett velük kezdeni? Milyen politikát kellett? Nem, tehát ahogy mondom, a kalkulációt mondom, hogy ha abból indulsz ki a mérések alapján, hogy 2,5 millió szavazód van, meg kapsz még mondjuk 300 000 szavazatot, a levélszavazatot, és ahhoz még tudsz mozgósítani a kampány utolsó szakaszában még 150-200 000 embert, és úgy jön ki a 3 millió szavazó, akkor erre építesz kampányt. És ugye itt jött az, hogy a külpolitika, amit mi külpolitikának neveztünk, vagy Ukrajna kérdéskört, hogy az lehetett a kampánynak, vagy az volt a kampánynak talán az egyik feltételezése, hogy ezzel még be tudod húzni azt a maradék 150-200 000, hiszen 4 éve, tudom, akkor tört ki a háború, 4 éve még a bizonytalan szavazóknak az a része, aki elment szavazni, azok pont még a Fideszre szavaztak, és ezek lehet... Zoli, már ne haragudj, de hát 4 éve az egy súlyos választási csalás volt, ami történt az utolsó hónapban. Az OSZT nem, az EBESZ nem ezt így mondta. Hát lehet, nekem mindegy, hogy az EBESZ mit mond, azt kell mondanom neked, hogy amikor 10 milliárdos nagyságrendű pénzből Magyarországon ráépítve egy egyébként egyáltalán nem félreérthetetlen, vagy egyébként félreérthető mondatából valakinek egy olyan kampányt folytatnak kormánypénzből, közös, tehát az én adómból is, nem csak a tiédből, szóval jobban szerettem volna, csak a tiédből folytatják, aztán majd megnyugtatható helyzetből, ami egy háború kezdetén egy olyan helyzetet hoz létre ebben az országban, egy olyan hazug helyzetet, hogy holnap itt a gyerekeink háborúba fognak menni, ez választási csalás. Nem tudom másképp mondani, mint ahogy most is egy választási csalás kísérletet láttunk. Csak ez a választási csalás kísérlet azért volt bukásra ítélve, mert nem az a helyzet, amit te mondasz, hogy a probléma térképen az első vagy az utolsó 5 helyet felfoglalkozott az Orbán a kampányban, hanem az a helyzet, hogy ez az ország rossz állapotban van. A bukásnak ez az oka, hogy ez az ország sajnálatosan 10-valahány év után, 16 év után, nem az a helyzet, hogy a vasút azért van rossz állapotban, mert 16 éve nem történt vele semmi. A magyar társadalom azért van rossz állapotban, mert ez az egész kormányzat ilyen állapotba hozta, bűnös módon. Erre reflektált a magyar társadalom. Nem arra reflektált, hogy a kampányban az első 5 vagy a második 5 problémával foglalkozunk. Nem kampányhibáról beszélünk. Nem erről van szó. Az Andrea azt mondja, hogy forradalmi helyzet alakult ki bizonyos társadalmi csoportoknál. Én azt gondolom, hogy egyszerűen elegük lett. Nincs polgárháborús helyzet, béke van. Én nem ilyen értelemben értem, mondtam. Oké, csak mondom, hogy lázadástként igen, lázadást mondta, igen. De azt gondolom, hogy egyszer elegük lett, ilyen értelemben egyetértünk, egyszer elegük lett, és szerintem a fideszeseknek is elegük lett. Tehát félreértés ne essék, amikor a fideszes szavazókat nézzük, hogy ők mit gondolnak arról, hogy mi megy jól, ugyanazt mondják, hogy vállalhatatlan, csak Orbán miatt, meg ez az elképesztő nyomulás miatt, amit látnak, a félelemkeltés miatt. Szerinted helyén való az, hogy a magyar kormány arra költi a közpénzét, a közös pénzünket, hogy indulatokat szítson minden áron az egy szomszéd néppel szemben, aki 4 éve háborút folytat, honvédő háborút. Szerinted ez rendben van? Szerinted rendben van az, hogy teleragasztják ezt az országot Zelenszky képével, mint a kihívó, mint a magyar választásokon a kihívóval? Ezek szerinted rendben vannak? Ez így működhet? Erről szólt ez a választás, hogy a magyar társadalom azt gondolja, hogy ez nem működik.
Gábor, hogy csak akkor azt is csalásnak tartod, amikor Gulyás Gergelynek azt az újságírói válaszra adott kérdését kiforgatták, hogy küldene Magyarország katonákat az öböl háborúba, ha Trump kéri. Ez egy újságírói kérdés volt, és erre azt mondta, hogy majd megfontolják, ha megérkezik a kérdés, és akkor ebből próbáltak kampányt építeni több napig, akkor ez is csalás szerinted? De ne haragudj, ez egy kicsi különbség, hogy egy újságírói kérdés, vagy pedig 100 milliárd forintos kampány. Nem érted a kettő közötti különbséget? Csak mondom, hogy az a média, ami az ellenzéki média, ebből csináltak kampányt, hogy Gulyás Gergely azt mondta, mint Márki-Zay Péter 4 éve, próbálták a hasonlatot felépíteni. Csak annyit szeretnék jelezni, hogy egy valamiben biztosak lehetünk, hogy mi lesz jobb ebben az országban. Tehát egy pár hét, szerintem nem kell sok, és ez a fajta gyűlölet így szépen elfoszlik a mi életünkbe, és amikor kimegyünk az utcára, akkor nem kell azzal szembesülnünk, hogy valaki gyűlölnünk kell. Tehát ami az elmúlt 16 évben nem tudok mondani olyan pillanatot, amikor ne szólított volna meg engem a kormányom, hogy éppen valakit gyűlöljek. És ha ez megváltozik, ha ez megváltozik, és nem változna meg semmi, akkor is azt mondom, hogy megérte, de ehhez képest azt gondolom, hogy ez az induló pozíció. Tehát ez az ország egy nagyon más ország lesz a következő időszakban, amiben nyilvánvaló, hogy helye van a Fidesznek is, meg természetesen, tehát azt gondolom, hogy ez nem az a politikai oldal, amelyik azt mondja, hogy a fideszesek nem részei a nemzetnek, azt a Fidesztől hallottuk, hogy aki nem fideszes, az nem része a nemzetnek. Ez nem az a politikai kultúra, itt csak az a kérdés, hogy tudja túlélni a Fidesz azt a válságot, hogy senki nem tudja megmondani az első számú emberének, hogy vége van. Tehát, hogy ahhoz, hogy ez a politikai oldal, vagy ez a politikai csoport meg tudjon újulni, abban már nincsen lehetősége. Szerintem nincsen lehetősége Orbán Viktornak. Annyi lehet, hogy meg fog fogni ki tudja, most nem akarok tippelni, de mondjuk valahol 10% vagy az alatti, nem tudom én, radikális tábort, lehet, hogy idegesíteni fogja a mi hazánkat, hogy onnan fog harabdálni dolgokat, de körülbelül ennyi esélye van Orbán Viktornak, miután az a generáció, amelyik fúrra szavazta le, tehát ahol mérten a 30 évesek alatt a Fidesznek a népszerűsége 8%-on van, és ez még a választások előtti mérés, hogy mi lehet utána, amikor közösen egy generáció élte meg, hogy üvöltözte azt, hogy mocskos Fidesz, meg hogy Orbán takarodj, mert én ezt hallottam az utcákon, és ezt láttam egyébként a fiataloknál. Tehát az a kérdés, hogy ebben a pillanatban, amikor nyilván ez a generáció jön be a politikába, és jönnek azok a 16-17 évesek, akik ott ünnepeltek az utcákon, de még nem szavazhattak, de ott voltak, akkor milyen esélye van ebben a keretben ennek a politikának, ami egyetlen egy dolgot üzen, hogyha egy tömbként hazudunk, akkor elhiszik nekünk. Ugye ez a választási kampány egy egyszemélyes Orbán kampány volt a Fidesz részéről. Szerintem erről kár is, szóval ez nem vita kérdés, hogy ez Orbán Viktorra volt építve. A választási kampány során Orbán Viktor mindig egyes szám első szemében beszélt. Mindig arról beszélt, hogy én adok, én csinálom, magamat ajánlom, én vagyok a legjobb. A végén már ott tartottunk, hogy nincs is más rajta kívül. És ehhez képest vasárnap este 10 órakor ott áll a Fidesz vezérkara, elején Orbán Viktorral, és nem azt mondja, hogy én vagyok a hibás, hanem azt mondja, hogy mi ezt csináltuk. Mi építettük, mi csináltuk. Eltolta magától a választási vereségnek a felelősségét. Dobrev Kláráról sok mindent mondhatunk, de ő pártelnökként odaállt, és azt mondta, hogy én vagyok az elnök, én vagyok a hibás. Orbán Viktor, az ország még jelenlegi miniszterelnöke, a párt első embere odaállt, és azt mondta, hogy egyébként ti vagytok a hibások, mert nem nyertétek meg nekem a választást. Így nem lehet szembenézni, Zoli. Mert ez nem szembenézés, hanem sika-mika, tulajdonképpen egy felelősséghárítás. Te is tudod, én is tudom, hogy a felelősséghárításból soha semmi nem jön ki. Tehát szerintem, ha a Fidesz túl akarja élni a következő néhány hónapot, akkor legeslegelőször is szembe kell nézni önmagával és az úgynevezett Orbán problémával.
Volt Gyurcsány probléma, és most Orbán probléma van. Biztos, hogy ez is benne van, de hogy én most rengeteg rendezvényen vagyok, ahol a szavazóbázis ott van, és nyilván ők is kíváncsiak arra, hogy mi történt, és válaszokat várnak. Nyilván Orbán Viktortól várják elsősorban a válaszokat, mert ő az, aki egyrészt, akinek elhisz, akitől ezt várják, hogy te is mondtad, hogy ő az első számú vezető, ő ráépült a kampány. Nyilván várjuk, majd 28-án, vagy lehet, hogy előtte megkapjuk, vagy kapunk válaszokat, országos választmány, Fidesz választmány, és akkor biztos, hogy majd ott valami legkésőbb volt. De nyilván már az még messze van, ugye az még 2 hét, tehát jó lenne, hogyha minél korábban kapnánk valamilyen választ, vagy valamilyen meglátjuk. Nyilván ezt, de igen, tehát meg kell nézni, hogy mi lesz ez a 2 millió szavazó, abban egyetértek Zoltánnal, hogy ezek nem törzszavazók, hogy van ebből egy mag, és nyilván a többiek, akik most a Fideszt választották különböző okokból, azzal is egyetértek, hogy a mostani közmédia, illetve a mostani kampány lehetősége. Ez egy klasszikus kampány volt a Fidesz részéről, egy posztmodern kampány volt a Magyar Péter részéről, ugye a modern médiákra, a megújuló Miben volt klasszikus kampány a Fidesz részéről? Hát mi az, hogy amit említettél, hogy plakátok, tehát az eszközökről, most nem a tartalomról beszél, de ez egy klasszikus kampány, hogy az ember plakátokat használ, klasszikus médiumokat használ, mert az idősebb szavazók inkább tévét néznek, rádiót hallgatnak, nyilván a fiatalabbak digitális médiát fogyasztanak, és ez egy klasszikus kampány, ezt így hívják, és a posztmodern kampány, amikor valaki, nyilván Magyar Péter ezekkel nem tudott élni, vagy nem akart élni, ezt nem tudjuk. De pénz volt, mert minden párt kapott pénzt. Miben volt posztmodern a Magyar Péter kampánya? Tehát milyen más eszközöket használt? Hát a digitális eszközöket. Hogy azokat És a digitális harcosok kik voltak? Nem a harcosokról beszéltem. Azok papír alapon dolgoztak, vagy mit csináltak? Persze, nem. Most mondom, hogy különböző eszközöket használt a Fidesz, de ennek... De miben volt más? Tehát mi volt olyan eszköz, amit nem használt az Orbán Viktor, és használt a Magyar Péter? Melyik volt az? De most mondtam a plakátokat például, tehát a plakátokat a Magyar Péter nem használta ebben a klasszikus formában. Ők mást használtak, az erkélyekre raktak ki plakátokat, pont azért, hogy az... De Zoli, hát tényleg itt ülünk egy közönség előtt. Tehát a óriás plakátok tulajdonosa 90%-ban, tulajdonosát tudod, hogy hívják? Mészáros Lőrincnek hívják. Hogy hívták 2009-ben? A te főnöködnek a szomszédja, nem is lehetett hozzáférni az óriás plakátokhoz. Hozzáteszem, jó magam még kampányfőnök időmre emlékeztetve, egy kudarcos kampányfőnök időkre emlékeztetve, az óriás plakát egy nagyon jó eszköz, mert az is találkozik vele, és itt jön azért megint a választási csalás fogalma, aki egyébként a politikával nem foglalkozik, mert ugye minden a kocsmából kiben jövet, mindig szembe találkozik azzal, hogy Zelenszky tulajdonképpen őt kell legyőzni, nem valaki más. 1000-10 000 számra voltak ki óriás plakátok, néhány tucatot lehetett látni más pártokról, leginkább egyébként a Mi Hazánk véletlenül, de ez most mindegy is ebből a szempontból. Én ezt is választási csalásnak minősítem, visszaélésnek. Ráadásul ezek között a kampányok között, a plakátok között nagyon sokra az volt ráírva, hogy magyar kormány. Tehát nem az volt ráírva, hogy Fidesz Magyar Polgári Párt, hanem készült a magyar kormány megbízásából. Milyen alapon? Egyébként csak annyit hadd mondjak, hogy 1997-ben az Egyesült Királyságban tanultam, amikor kampány volt. És a posztmodern kampányról annyit, hogy 1997-ben az ablakokban a Labour kampányát ott láttam, a Tory kampányát ott láttam, tehát ugyanúgy, ahogy most láttuk, hogy választópolgárok kiteszik az ablakukba, hogy kire szavaznának, egyébként egy-két helyen még Fideszt is láttam, tehát az, hogy kiteszik az ablakba, az is egy úgymond klasszikus kampányeszköz, csak Magyarországon még soha nem volt ilyen. Tehát ez talán inkább mutat egy olyan típusú lelkesedést. Zoli, volt az SZDSZ 98-ban használta például. Elnézést a Szabaddemokraták Szövetségétől, minden itt maradt tagjától. Meg még volt Unió. Hogy alapvetően mégiscsak az van, hogy választók úgy érezték, hogy ennyire tudnak lelkesülni jelen pillanatban. Egyébként ez is egy fogalmi tisztázás kérdése, mert lehet azt mondani, hogy Magyar Péterért, én legalább annyira azt mondom, hogy Orbán Viktor ellen, tehát hogy itt leginkább az volt, hogy jön valaki, aki végre megszabadít minket Orbán Viktortól, ez lesz a Magyar Péternek az egyik legnagyobb problémája a jövőben, hogy egybe tud tartani egy olyan tábort, amelyik most azért állt első körben össze, hogy elküldjék Orbán Viktort
oda, igen, és hogy ezért kijött ez a hangulat az ablakokban, hogy akkor kiteszem, hogy büszkén vállalom ezt az identitást. Ez még azért nem nevezném posztmodern kampánynak, hanem csak azt, hogy előtörtek a szenvedélyek. Menjünk is erre tovább, mert erre mindenféleképpen rá szerettem volna kérdezni, hogy ugye erről sokat beszélgettünk még a kampányban is, hogy mennyire szólt ez a kampány, Magyar Péter kampánya, és az a lelkesedés, ami a Tisza körül volt, mennyire egy Orbán ellenes felindulás volt, mennyire továbbra is azt tartja össze ezt a szavazóbázist, mennyire még mindig az az egyetlen közös pont, hogy ne Orbán legyen, vagy mennyire sikerült Magyar Péternek identitást adni ennek a szavazóbázisnak, mert azért korábbi ellenzéki szereplőknek volt ez problémája, hogy nem sikerült semmifajta egyéb identitást adni, nem sikerült semmilyen történetet elmesélni ezeknek a szavazóknak, akik Orbán ellen szerettek volna szavazni. Most nyilván a választási győzelem megvan, méghozzá egy óriási felhatalmazással, de hogyan tud Magyar Péter ebből tényleg egy közösséget kovácsolni, milyen identitást lehet adni azoknak a szavazóknak, akik hát tényleg látszik a választási térképről is, hogy mindenféle településméretről, mindenféle háttérrel, mindenféle korokból, és hát láttuk kutatásokból, hogy tényleg a rendpártiaktól kezdve a liberálisokon keresztül zöldekig mindenféle emberek vannak ebben a szavazóbázisban. Hogyan tudja ezt Magyar Péter már kormányról egyben tartani? Csak azért, mert most figyeltem az Andreát, és nem. Tehát most már megmerem tenni. Szóval ez egy nagyon komoly kihívás, tulajdonképpen egy népfrontos feladatnak kell megfelelni. Hozzáteszem, hogy azért nem annyira nehéz, legalábbis szerintem az első időszakban, mert nagyon könnyű ennél jobban csinálni. Tehát nagyon könnyű olyan gesztusokat tenni, akár pénz nélkül is lehet gesztusokat tenni, tehát a teljesen kiürített költségvetés, a tönkretett ország ellenére is lehet nagy társadalmi csoportoknak gesztusokat tenni, az örömöt megadni, hogy egy másik Magyarországban élünk. Ugye ez volt az ígéret. Csak példát a saját szakmámból, ha összeül az új parlament és az első döntésében azt mondja, hogy ezentúl szabad tankönyvválasztás van a pedagógusoknak, ez az ég a világon semmibe nem kerül, abban a pillanatban a magyar pedagógus társadalom jobbik fele azt mondja, na végre a fene egye meg, ezt legalább nem ők mondják meg. Nem pénzkérdés. Az iskolák visszaadása, csak hogy még egy ilyen példát mondjak, ez se pénzkérdés, mert eddig is finanszírozták, az az önkormányzat, ami akarja, vegye vissza az iskoláit, akinek ez fontos, ez is egy megléphető dolog. Csak hogy az egészségügyből is mondjak egy példát, annak a borzalomnak, ami iszonytató károkozásnak, közvetlen károkozásnak, ami a magánegészség és az állami egészségügy szétválasztását jelentette, ami miatt emberek ezrei halhattak meg Magyarországon, ennek a visszaállítása egy törvényi sor. Semmi. Hogy ezentúl a TB finanszírozásában magán diagnosztikai eszközöket lehet az állami egészségügyben használni. Ennek már van költsége, akár 2-3 milliárd is lehet összesen, aminek következtében mondjuk egy rákos beteg nem 3 hét múlva, hanem 3 nap múlva kerül oda abba a helyzetbe, hogy megvizsgálják. Tehát lehet egy csomó mindent csinálni. Vissza lehet állítani a magyar közmédia becsületét. Ez csak annyit kell tenni, ki kell onnan mindenkit rúgni, és föl kell venni olyan embereket, akiknek van tisztességük, akik bizonyították azt, hogy képesek objektív híreket. Nem tudom, látták-e, csináltunk egy kutatást, arra vállalkoztunk tavaly, hogy minden egyes híradót megnéztünk, szegény gyakornokok leginkább, tehát ez az ő feladatuk volt. Tehát a esti híradóját a Magyar Televíziónak nevezett hazugsággyárnak megnéztük. Csak egyetlen egy számot hadd mondjak el ebből. Ebben az esti híradóban 3100 valahányszor szerepelt Orbán Viktor az egy év alatt, mind a 3100 valahányban pozitív konnotációban. Még neutrális se volt. Tehát az se volt, hogy a miniszterelnök elment Kiskundorozsmára. Ahhoz is hozzá volt téve, és megmentette a hazát. Ehhez képest ugyanebben az időben az ellenzék vezetője, akit egyébként nem engedtek be a Magyar Televízióba, de ez egy másik kérdés, az 3900 valahányszor szerepelt, tehát többször, jóval többször, és egyetlen egyet se találtunk, ami legalább neutrális lett volna. Elment, és megerőszakolt egy kutyát. Tehát, hogy minden egyes történetben valamilyen súlyos, negatív sérelem volt benne. Szóval, hogy a törekvés se volt arra, hogy megpróbáljanak normális képet mutatni erről a Magyarországról. Ennek a visszaadása
egy csomó ember számára azt fogja jelenteni, hogy hát lehet ebben az országban akár köztelevíziót is nézni, lehet egy kicsit normálisabban élni, egy szakma visszakapja a becsületét, talán ti is pontosabban mértek, akkor majd mi is úgy gondoljuk, hogy a mi becsületünk is egy kicsit, hogy mondja, vissza van adva. Mondjuk az akadémia, és akkor befejezem, az akadémia önállóságának visszaadása. Nem pénzkérdés azt mondani, hogy ez nem az állam dolga, hogy a tudósok dolga, amiről beszélünk. Ezek megint két sor egy törvényben. Tehát az eleje könnyű lesz, meggyőződésem szerint. Lehet egy jobb országot csinálni hamar, a jobb érzetet adni nagyon sok szakmának, visszaadni a becsületét. Ha lesz egy oktatási miniszter végre, hogy nem egy rendőrrel kell megbeszélni, akinek fogalma sincs, hogy mi van az iskolával, én jól ismerem Pintér, tehát sok mindent el tudok mondani róla, de az, hogy fogalma lenne bármilyen módon is az oktatásról, hanem lesz egy szakember ott, akivel legalább a szakma le tud ülni beszélni. Az egy élmény. Az egy előrelépés, azt az élményt adja meg nekem, hogy van kivel konzultálnom. És sorolhatom tovább ezeket a példákat. Az eleje könnyű lesz, utána azért lesz nehéz, mert tönkretették a fideszesek az országot. Tehát a gazdasági értelemben ez egy piszok nehéz dolog. Sajnos nem olyan egyszerű, mint időnként Magyar Pétertől hallom, mert lehet itt persze az Európai Uniós pénzek jöhetnek, de azért ez egy strukturálisan szétvert ócska ország lett, ami tele van akkumulátorgyárakkal, tele van alacsony hatékonyságú, rosszul működő, bezárandó ipartelepekkel. Ez egy teljes foglalkoztatásra törekvő ócska ország lett, ahol nincs verseny, ahol megszűnt, ahol a verseny azért folyt az elmúlt hány évet mondtatok? Borzalmas, borzasztó, nem is. Még több is, igen. 16 évben, hogy ki tud jobban lenni a politikával. Nem azon folyt a verseny, ki hatékonyabb, ki tud jobban teljesíteni, hanem ki tud jobb kapcsolatokat teremteni az aktuális politikával. Ezen változtatni, ez egy sokkal-sokkal nehezebb feladat, de meg kell csinálni, ez lesz a kihívás, és szerintem egyszerűen az lesz, hogy jobban fogjuk érezni magunkat, remélem te is, Zoli, ebben az országban. Egy picit oda szeretnék visszatérni, hogy az identitások kérdése, hogy negatív identitásokról van-e pusztán szó. Én azt hiszem, hogy amikor Magyar Péter, amikor az emberbe így belerögzülnek a kifejezésre, szóval Magyar Péter, ezt most már így mondani kell, hogy ő lesz a miniszterelnök. Tehát amikor Magyar Péter annak idején 2 évvel ezelőtt elkezdi az ország járását, akkor ez még egy negatív identitás volt. Tehát akik ott akkor meghallgatták, akkor tényleg azt gondolták, hogy na, megjelent az az ember, aki majd képes bennünket megszabadítani a gonosztól. És én azt hiszem, hogy ez egy ideig ez elég is volt nekik. Tulajdonképpen a 24-es EP választás az egy protestválasztás volt ilyen értelemben, tehát a Tisza párt mögé felsorakozók, azok azért sorakoztak fel, hogy demonstrálják a Fidesszel szembeni ellenszembüket. De én azóta szerintem ez a dolog megváltozott. Tehát elkezdett épülni egy másik Magyarország identitás, egy pozitív identitás, ami pont arról szól, amit itt a Gábor mond, hogy lehet másképpen is működtetni. És a Magyar Péter nagyon tudatosan az elmúlt lényegében 1,5 évben csak erről beszél, egy pozitív identitást épít, hogy egy új ország, új működés, a kiegyezés, ez nagyon sokszor mondja, hogy magyar-magyarnak nem lehet állandóan az ellensége és az ellenfele, hanem egymásnak kezet kell nyújtanunk. Túl kell lépni az ideológiákon, mellesleg ez klasszikus populista álláspont, de ezt most zárjuk be. Fogott ezt még egyébként mondani Magyar Péterrel szemben, mint ellenérvet, de az nagyon szépen látszik, hogy mostanában körülbelül egy olyan fél évvel ezelőtt megjelentek a pozitív identitások, és most már van a Tiszához egy pozitív alapú kötődést. Tehát nem pusztán azért kötődik hozzá, mert váltsuk le Orbánt, hanem azért, mert azt gondolja, hogy ez az ember valami újat fog nekünk hozni, visszavezet bennünket egy ilyen európai, demokratikus, bármit is jelentsen, és ez most lehet egy vitatárgya, hogy mi is az, hogy demokratikus, meg hogyan működik egy demokrácia, az biztos, hogy kevésbé centralizált. A választások hónapjában soha nem látott hiány volt abban a hónapban, ezért kiürítették a kasszát, tehát az látszik, hogy
hogy azért ilyen szempontból Orbán Viktor még el tudta képzelni, hogy esetleg kikaphat, mert hamarabb ürült a kassa, mint ahogy a választások jöttek, és ezzel néz szembe az ország, meg egy üzemanyaghiánnyal is szembenézhet nagyon gyorsan. Nagyon hamar előállhat az a hangulat az országban, hogy nagyon nehezen kezelhető helyzetekben más a miniszterelnök, és kérdés, hogy ezt hogyan tudja kezelni. Tehát az, hogy meddig tart ki ez a hangulat, azt most innen nagyon nehéz megjósolni, mert nyilván van egy óriási pozitív energia ebben, hogy ő az, aki meghozta a váltást, de nagyon gyorsan el kell kezdeni majd kormányozni. Ráadásul az őt segítő eszközök, most nagyon fura lesz, amit mondok, de én így tekintek erre, és Gábor tett erről említést pont, amikor mondta, hogy a televízióban hányszor hangzott el, hogy Magyar Péter neve is egyébként egy negatív konnotációban. Na ez a típusú dolog, ez megszűnik most, tehát ami egyébként a kampányban Magyar Péter számára segítség volt. Mert gondoljanak bele, hogy amiközben építette folyamatosan a Fidesz propaganda, a propagandistáival, meg a reklámjaival, hogy itt van egy olyan ember, aki egy pillanatig se tud semmi jót csinálni, csak rossz kötődött hozzá. Onnantól kezdve a kampányban már semmit nem tudott felhozni vele szemben, ami überelte volna, vagy ami felülírta volna. Tehát tulajdonképpen azt, ha valaki nekem elmondja, hogy a kampány utolsó szakaszában hangfelvételt fognak arról közölni, hogy az ellenzéki párt elnöke és alelnöke valami közös, nem tudom én, csodás szerelmi légyotton volt egymással, és megy ez a hangfelvétel, és nekem, aki egyébként ezzel az elemzés szakmával így foglalkozom, úgy szólnak a kollégák, hogy hallottad, mert hogy nekik is szóltak, tehát körülbelül, mert hogy senki igazából észre sem vette, meg aki észrevette, az így legyintett, meg mondta, hogy további vergődést, ahhoz az kellett, hogy előtte ez a kormánypárti propaganda felépítse a ördögi legrosszabbat az ellenfelével szemben, amivel szemben már nem lehet ördögibbet, meg annyira megszokták a választók, hogy ilyen kritikát kap Magyar Péter, hogy utána már nem érdekelte, tehát nem volt igazán jelentősége, nem tudták a kampányban semmilyen dologgal megütni, most idézőjelben megütni Magyar Pétert kormányzati oldalról, és ez is az egyébként rosszul működtetett, meg ilyen teljesen magába zárt propagandának a hatása, ahol egymást szórakoztatták valószínűleg a propagandisták, meg a tervezőik, hogy hogyan kellene ezt csinálni, de azt nem, stratégikus gondolkodás biztos nem volt az egész mögött. Tehát nagyon sokat segített Magyar Péternek az, hogy így épült fel a propaganda, hogy az Orbán csapat felépítette a propagandistáit. Csak egyetlen mondat, csak annyi, hogy holnap, nem tudom, hogy tudják-e, ez tényleg egyetlen egy mondat, 7 óra 33 perckor Magyar Péter megy a Kossuth Rádióba, majd 8 óra 4 perctől a Magyar Egyen, tehát egyszer a Kossuth Rádió, utána a Magyar Egy, és ebből történelmet fog írni. Reggel 7. Igen. Zoltán, mindig, amikor azt mondod, hogy propagandista, akkor mondjuk fizessél 1 forintot jótékony célra, és ne felejtsd el, hogy ha valaki egy ujjal a másikra mutat, akkor 4 ujjal magára mutat. Tehát azért persze lehet ez a véleményed, csak azért érdemes ezt is nézni, mert ugye ez a keretezés, ez jó dolog, de mi van akkor, ha fordul a kocka? Most ez érdekes. Nem, hogy elkezdesz... Érdekes állítás. Én most nem mondtam róla, csak számoltam, hogy nem rólam mondtad, nem azt mondom, hogy nem veszem magamra, ne aggódj, csak mondom, hogy 10-szer mondtad, hogy propagandista, ami szíved jogot, hogyha... De mi lepődsz meg, amikor az, hogy 10-szer mondasz ugyanazt. De mi meglepő azon, hogyha mondjuk az állam által finanszírozott emberek az állami ideológiát terjesztik, és stratégikusan, mármint, hogy egymással összejátszva ebben mi a meglepő, hogy ezt propagandistának nevezzem ezt a folyamatot? Ebben ne használjunk fogalmakat, amiket ismerünk, vagy mi a feladat? Nem, azt használsz, amit akarsz, én nem akarok ebbe beleszólni, csak azért mondom, hogy jegyezzük meg, amit most mondott. Én nem sértődnék meg, amikor közpénzből 100 milliárd forintokat áldoztak évente propaganda célokra, akkor nem sértődnék meg azon, hogy valaki propagandistának nevezi ezt a dolgot. Hát ez volt a nagyüzemi működés. Egyébként én szívesen fizetek 1 forintokat, de akkor meg a propagandisták meg fizessék be mondjuk a kapott pénznek a felét, és teljesen rendben vagyunk. Tehát, hogy akkor megállapodtunk egymással. Az, hogy van egy szégyenteljes állami eszközökre, állami költségvetésre épülő ideológiai működés,
és hogy egy picit sem nézel, nem kell tükörben nézned, csak nem nézel rá erre a folyamatra, és nem mondod azt, hogy gyerekek, lehet, hogy ebben van valami igazunk, mert igaz, hogy basszus kulcs, tényleg, hát Hannendét hány milliárd forintból próbálták szétszedni? Csak a filmet hadd mondjam el, amiben ott szerepelt, a nevével megjegyezve, ugye, és propagandistaként beállítva. Hogy ne sértődjünk már meg ezen, hát az egész ország szavazott egy másik politikai szisztémára, egy politikai működésre. Azt akarta, hogy ennek vége legyen. Vége legyen annak, hogy tömik a fejét napi szinten a propagandával, és hogy minden nap valakit gyűlölnie kell. Örüljél neki, hogy egy másik országban fogunk élni. De bocsánat, Zoli, csak meg kell szólalnom mindenképpen, ebbe a filmben én is szerepeltem, és annyira rosszul esik, hogy erről nem emlékezel meg. Megemlékezünk rólad is, Gábor. Mert korán sem ilyen fontos szerepben, jó, de ahhoz meg kellett volna néznem. Na hát ez az. Talán még az előzőhöz, hogy amit az Andrea úgy mondott, hogy ez a lokálisan integrált elitek, ugye, hogy itt már láttuk, 24-ben volt azért egy figyelmeztető jel, hogy nagyon sok olyan város, középváros, amely klasszikus fideszes Fellegvárnak számított sokáig. Pápa, igen, már mondhatnánk alföldi városokat, középvárosokat, járási székhelyeket, hogy ott már volt egy átfordulás, helyi csoportok megalakultak, és önkormányzati választáson indultak, polgármestereket adtak, közgyűlési többségeket adtak, tehát volt ennek már egy jelennek, nyilván oka, hogy az uniós források nem érkeztek az elmúlt 4 évben, és azok a helyi projektek, amiket a helyi vállalkozók tudnak elvállalni, mert ők vannak helyben, ők tudják a helyi kórházat meg iskolát felújítani, ezek a projektek most nem úgy alakultak, mint mondjuk a 22 előtti időben, és ez is biztos hozzájárult ahhoz, hogy ezek az elitek átfordultak, vagy más megoldást kerestek. Most nyilván ez egy bizonyítási kényszer átkerül az új kormányhoz, és az új kormánynak kell ezeket a várakozásokat teljesítenie. Nyilván ez a szokásos ilyen kormányváltás, vagy rendszerváltáskori téma, visszatérő téma, ez a bizonyos elszámoltatás. Ugye nyilván nagyon sokan, akik most Magyar Péterre szavaztak, azt gondolják, hogy majd lesz egy elszámoltatás. Hát Keller Lászlóra szoktunk ilyenkor emlékezni, vagy Budai Gyulára, hogy ugye az elszámoltatásnak... Jó, hát tudom, itt igen, én mondtam, hogyha másra mutatok, akkor 4 ujjal magamra. De a lényeg az, hogy például ugye ez egy nagyon nehéz probléma volt akkor is, hogy mondjuk nyilván csak azt lehet, ott lehet vádat emelni, ahol bizonyítható, hogy törvénysértés vagy visszaélés történt. Ugye mégis jogállamban élünk. Tehát igazából ott is, hogy ennek az elszámoltatásnak a módja is biztos, hogy befolyásol, hogy hány hogy a szavazói egy része Magyar Péternek hogy fog viszonyulni, mert biztos sok embernél ez is nem a kizárólagos, de egy szempont volt. Az uniós pénzek hazahozatala ezeknek a helyi eliteknek biztos, hogy fontos, hiszen nagyon sokan remélik, hogy az uniós forrásokból olyan projekteket fognak megvalósítani, amikbe ők be tudnak kapcsolódni. Hát itt láttuk az uniónak az új politikáját, a 27 mérföldkövet, amit elvárnak, ugye, amiket megfogalmaztak, hogy nem úgy lesz, mint Lengyelországban. Tehát ez most itt ez is egy szempont, ami befolyásolja, hogy tehát lengyeleknek ugye odaadták a pénz nagy részét, itt Magyarországon a reformok teljesítéséhez kötik azt, hogy át fogják utalni a pénzt, tehát itt egy másfajta politika lesz. Tehát ezek biztos meghatározzák azt, hogy Magyar Péter támogatói, akik most valóban egy rekordszámban vannak ott mögötte, hogy ők hol szállnak ki ebből. Nyilván Magyar Péter megpróbálja egyben tartani őket. Hát neki ezt kell, nyilván szeretne még egyszer miniszterelnök lenni, ugye, hogyha 2 ciklusra korlátoznák. Ez is egyébként, amit mondtál, hogy ez is egy törvényi módosítás, erre megvan a felhatalmazásuk, ezt szerintem mindenki elfogadja, nem is kérdéses, hogy 2/3 meg tudják változtatni az alkotmányt is, és akkor nyilván ugye visszalapozhatunk 1990-hez, hogy ugye amit a Fidesz nem csinált, tudom, hogy nem tehát volt törekvés a konszenzusra, voltak ellenzéki pártok, a parlamentben kivonultak, de most mondja, Gábor, de mondjam azt, hogy volt a parlamentben, bizottságban, meghívták őket, és látványosan kivonultak. Szájer József maga mondta, hogy ő írta a repülőképen az alkotmánynak csúfolt alaptörvényt. Nem azt mondom, hogy nem ő írta, nem, hogy volt a parlamentben egyeztetés, erre utalok. Ja. Nem arra, hogy tudjuk, hogy nem, azt mondom, tehát ugye nyilván a magyar 90-ben mire állapodtak meg Antal és Tölgyesi? Ugye a 2/3 törvények körét leszűkítették pont azért, mert azt nem feltételezték, hogy egy pártnak lesz 2/3. Aztán lett 94-ben, meg 2010 óta 5-ször.
Zolikám, én ott voltam, nem Antal és Tölgyecsi, hanem a Nemzeti Kerekasztal állapodott meg ebben, az ellenzéki kerekasztal következtében magam is ott voltam, és abban gondolkodtunk hibásan, hogy tisztességes politikai szereplők lesznek Magyarországnak, és nem élnek vissza a jogosítványaikkal. Ebben állapodtunk meg, és erre volt egy példa is, mert emlékeim szerint, itt ül a kolléganő, mind a ketten ott voltunk, volt 4/5 Magyarországon egy koalíciónak, és nem éltünk vissza ezzel a lehetőségünkkel. Azt mondtuk, hogy nem alkotmányozunk, nem változtattunk 2/3-dal semmit, hogyha nincs ellenzéki párt. Most el akarod mondani, mondd el, egy kivétellel, mert az önkormányzati választások előtt megváltoztattuk a szabályokat. Nem 4/5, azt volt a mondás, hogy 4/5-del módosítottok. Tehát nem volt meg a 4/5, én úgy emlékszem. Tehát hogy az volt, hogy a 2/3-ot felemeltétek. Innen 2/3 volt meg, és az volt a mondás, hogy 4/5 nélkül nincsen alkotmánymódosítás. Ami azt jelentette, hogy nem lehet. Ami azt jelentette, hogy Horn Gyula kiszúrt az SZDSZ-szel, de ez semmi baj, ez már csak zárójeles megjegyzés volt. Én viszont ezt rosszul látod. Nem Horn Gyula, egy szívességet tettek nekünk az MSZP-sek azzal, hogy nem kellett egy bűrossz alkotmányt elfogadtatni. Én egy picit visszaterelném a szót a mostani helyzetre, 2026-ra. Politikatudományi értelemben, ami vasárnap történt, az egy úgynevezett kritikus választás volt. Ezt most már nyugodtan kijelenthetjük, igaz, még csak 2 nap telt el, de ezt én nyugodtan lemerem írni a választásról szóló tudományos könyvben, hogy egy úgynevezett kritikus választás történt. Mi kell ahhoz, hogy kritikus választásról beszéljünk? 1. Magas részvétel. Volt magas részvétel? Volt, pipa. Második, és ez az, amiért idehozom, hogy a politikai rendszer működése alapvetően megváltozzon. Én azt hiszem, hogy mindenképpen meg fog változni a politikai rendszer, mert Magyar Péter nem teheti meg azt, megteheti természetesen, tehát ezt most nem úgy mondom, hát elvileg 2/3-dal bármit megtehet, de nem teheti meg azt, hogy azokat az ígéreteket, amiket nagyon határozottan tett a választási kampányban, sőt, tegnap, nem tudom, hogy látták, egy 3 óra hosszás monstre nemzetközi sajtótájékoztatót tartott, ahol mindenki kérdezhetett, 2 ráadásul, ott is világosan elmondta, hogy meg fogja változtatni a rendszer működését. Tehát ténylegesen valami másképpen fog Magyarországon működni, és én láttam benne, nem akarom kivetíteni a saját véleményemet, de én úgy éreztem az elmondottak alapján, hogy ennek a végtelen centralizálásnak, ami a magyarországi politikai rendszer legnagyobb átka jelenleg, azt próbálja majd valamilyen módon lebontani, és ez a lebontás ez kizárólag 2/3-os törvényekkel, vagy a 2/3-os törvények módosításával lehetséges. Azért akarta mindenáron ezt a 2/3-ot, amit megadott neki a magyar társadalom. Tehát nagyon kíváncsi leszek az első 5 beterjesztett törvényre. Azt hiszem, hogy az 5 törvények egyike például az lesz, hogy csak 2 ciklusig lehet egy miniszterelnök, illetve hát amit mondtál Zoli, a 27 mérföldkő megvalósításához szükséges intézkedések nélkül ő nem fog tudni Brüsszelbe elmenni, márpedig azt mondta, hogy a harmadik útja Brüsszelbe fog vezetni. Tehát én azt gondolom, hogy egy nagyon előre tervezett országgyűlés lesz az első, tehát döntési mechanizmus lesz az első időszakban, és mindenképpen ezt meg fogja változtatni az emberek hozzáállását az előző ciklusokhoz, mert ugye több. Nekem még egy záró kérdésem lenne, mert utána tudom, hogy többeknek mennetek kell. Ugye nagyon sokat beszéltünk a Fideszről, nagyon sokat beszéltünk a Tiszáról, de egy kicsit beszéljünk így zárásként a kisebb pártokról, csak hogy azért róluk is szót ejtsünk. Azért a Mi Hazánk ott van a parlamentben, tehát hogyha másról nem, akkor mégiscsak itt van egy harmadik párt, aminek sikerült átlépni ezt az 5%-os küszöböt. Ugye sokáig a Mi Hazánkról a kampányban szinte egyáltalán nem beszéltünk, aztán amikor hirtelen elkezdődött az a találgatás, hogy adott esetben királycsinálók lehetnek, felértékelődhet a szerepük, onnantól már egy picit több figyelem irányult rájuk, de azért mégsem annyira sok. Tehát hogy látjátok, hogy a Mi Hazánk szerepe mi lehet a parlamentben, mennyire mehetnek rá adott esetben a Fidesz szavazótáborára, ott milyen dinamikák lehetnek, és hát azért van egy sor kisebb párt a túloldalon, akik ugye vagy el sem indultak a választásokon, vagy ha elindultak, akkor elég kudarcos eredményt értek el. De nyilván ilyen szempontból más picit a DK, meg a kétfarkú kutyapárt helyzete ugye az 1% alatt fölött levés miatt.
van nekik bármi, hogy mondjam, jövőképük itt a következő 4 évben? Mihez tudnak kezdeni egy ilyen kialakult politikai helyzetben kisebb politikai pártok vagy politikai szereplők? Kezdjük szerintem a Magyar Kétfarkú Kutyapárttal, amelyik minden erkölcsi tőkéjét elveszítette a választásokon. Ugye nem ért el az 1%-os értéket, és ezért minden egyes pénzt, amit kapott, vissza kell fizetnie, tehát kampánypénzt. Azt hiszem, hogy rendkívül súlyos politikai és taktikai és stratégiai hibákat követett el a párt. Leginkább akkor, amikor látta, érezte, hogy micsoda társadalmi nyomás van, hogy lépjetek vissza, így hallották, meg így skandálták az emberek, és még az utolsó pillanatban sem léptek vissza. És azért a társadalom megbüntette őket. Elveszítették a vicces arcukat. Márpedig, hogyha egy viccpárt a legfontosabb részét, a humorát veszíti el, akkor onnantól kezdve igazándiból nincs helye a politikai palettán. Tehát én azt gondolom, hogy lehet, hogy helyi szinten még ott, a 12. kerületben, meg 1-2 kerületben fog tudni működni, de hát ez nagyon nehéznek látom a Kétfarkú Kutyapártnak a jövőjét, mert hogy rendkívül súlyos az a hiba, amit elkövettek. A DK ugye most egy vezetési válságba került azzal, hogy az elnökség is, és az elnök is lemondott, bár az 1%-ot elérte, de innentől kezdve nagyon nehéz lesz felépíteni újra azt a pártot, amelyiknek kizárólag néhány EP képviselője van, talán 3 vagy 4, vagy valahogy 2, ráadásul csak 2. Úgyhogy én attól tartok, hogy a DK is egy nagyon nehéz helyzetben van. Ugyanakkor úgy gondolom, hogy a Mi Hazánk valódi ellenfelévé vált bizonyos elsősorban alföldi régiókban a Fidesznek. A 6,01-es érték, amit elért a belföldi szavazatokba, ez azt jelenti, hogy bizony a Fidesz összszavazat számában rontotta a Mi Hazánk. Tehát az, hogy ő ott volt nagyon sok, mind a 106 EVK-ban, az ártott a Fidesznek, és én könnyen el tudom képzelni, hogy a Mi Hazánk és a Fidesznek a szavazótáborának a szélén van egy összemozgás, és vannak olyan szavazók, amelyek tudnak váltani a Fidesz és a Mi Hazánk között, és ha csalódnak a Fideszbe, lesz egy nagy kiábrándulás, akkor a Mi Hazánkot fogják megtalálni, mint egy potenciális pártot. Tehát én úgy látom, hogy a Mi Hazánk egy érdekes, adott esetben erős ellenzéki párt lehet majd a következő ciklusban. Én kicsit vitatkozó, Andra, veled, csak hogy nem menjünk úgy haza. Ne csak Zoli kapjon itten joggal, nem baj, jobb lenne, ha nem bírnád, de mindegy. Szóval én úgy látom, hogy a Mi Hazánk az egy szélső jobboldali szubkultúra, amit 90-es évek eleje óta látunk, hogy körülbelül ekkora kiterjedésű. Tehát Csurka óta látjuk, én ültem Csurka mellett 4 évig a parlamentben, nagyszerű volt, hogy egyébként szórakoztató volt időnként kevéssé. Tehát, hogy ez egy létező szubkultúra, de ennek nagyon szerintem megvannak a határai. Tehát én nem látom ezt ennyire veszélyesnek, számomra legalábbis mindenképpen veszélyes lenne, hogyha növekedés lenne. És egyébként a Mi Hazánk szavazója, hogy ezt mi néztük, volt egy ilyen kutatásunk egy éve talán, de lehet, hogy már régebben, nem tudom. Egy része tényleg Fidesz felé nyitott, de egy másik része meg nem. Tehát van egy nagyon erős olyan rész, ami mindenféle mainstream ellenes attitűddel, általában elutasítva mindent, ami egy ilyen kicsit ilyen anarchista állásponton működve, nagyon szélsőségesen működik, és hát nyilván nem is tetszhet nekik mondjuk a Orbán nagy barátsága Netanyahuval, hát micsoda dolog ez, ne beszélve a cigányoknak történt gesztusokat, tehát én ezt nem látom ekkora veszélynek. Másrészt azt gondolom, hogy és akkor nem csak a DK-ról beszélve, hanem az összes letűnt pártól, hogy ők nem fognak tudni előjönni. Tehát én azt gondolom, hogy itt lehetnek új pártok, én ezt egyáltalán nem zárom ki, én jónak is tartanám, ha lennének új pártok, de ezek nem lehetnek a régi pártok romjain, ezeknek új 0 kilométeres változatnak kell lennie. Kellene ennek az országnak egy baloldali párt, szerintem ráférne, kellene nagyon nekem egy liberális párt, de azt gondolom, hogy ez nem ezeken a romokon fog felépülni, hanem valami egész máson.
Ezzel egyetértek. Én csak egy mondatot ehhez, mert egyetértek vele, hogy a Momentum egy nagyon érdekes kérdés. Mert hogy a Momentum valahogy úgy állította be, úgy pozícionálta magát, Fekete Győr Andrással az élen, mint hogyha győztese lenne ennek az egész választásnak. Tehát ők valahogy kibújtak a lehulló kő alól, és mint hogyha be is jelentette volna Fekete Győr, hogy szeretné akkor ezt újra fogalmazni. Meglátjuk majd, de szerintem is itt most egy felhívás történt keringőre Magyar Péter oldaláról, hogy lehet a másik oldalon pártokat alapítani, pártokat létrehozni. Én ugye, igen, a fiatalok ennyire aktívak lettek, generációs alapon is tudnak. Persze nyilván Magyar Péter meg akarja tartani a szavazóbázisát. A kérdés, mi lesz Orbán Viktorral, nyilván ő egyben szeretné tartani a Fideszt, és akkor a hozzá képest is viszonyítják majd a többiek ellenzéki főerő, az legerősebb ellenzéki párt vezetőjeként. Magat ez a Mi Hazánkra vonatkozott. Igen, a DK, ugye valóban, ugye ott is az volt a probléma, hogy idősebbek a szavazói, hogy nem tudta láthatólag eddig legalábbis megújítani a szavazóbázisát. Ez nyilván a Fidesznél is egy probléma, hogy a szavazói többségében már középgenerációsak, vagy inkább idősebbek. Tehát, hogy a fiatalok most, igen, megmondtad, Zoli, hogy a fiatalok a legfiatalabbak, vagy a 30 alatti korosztályban milyen alacsony a Fidesz támogatottság, tehát ez egy probléma lesz, de más pártoknál is. Ugye Gábor mondtad az új pártokat, 3 évig nem lesz most választás Magyarországon, ugye 29-ben lesz európai parlamenti választás, meg önkormányzati választás. Az önkormányzati majd meglátjuk. Ja, igen, ugye, de hát, hogy akkor lenne esedékes ugye 29-ben, de na mindez, a lényeg az, hogy tehát magyarul, hogy a Magyar Péter is ugye mikor alapította a pártját, 4 hónappal az EP választás előtt. Tehát igazából én azt gondolom, hogy akkor gondolhatjuk, hogy ahol vákuum van a politikai palettán, ugye 6-9 hónappal a választás előtt érdemes pártot alapítani. Volt, aki kicsit korábban alapította 2002-ben a Centrum pártot, ugye, vagy most a Magyar Péter a Tisza pártot ugye átvette, de lényeg az, hogy akkor levárhatjuk, hogy új pártok belépjenek, mert akkor van úgymond ennek ideje, vagy akkor van értelme. Biztos, hogy van sok szavazó, aki most, ahogy mondtátok, Orbán Viktor ellen szavazott a Tisza pártra. Kérdés, hogy őket Magyar Péter tudja integrálni, és ha nem, lepotyognak, akkor ők tudnak ebben. A párthoz mi kell? Médium, amivel el tudom érni az embereket. Ez a digitális korban ilyen alkalmazásokkal talán működik. Láttuk, a DK próbálkozott korábban, ez a Napi Feri, meg más dolgokkal. Volt most a Tisza Világ alkalmazás, tehát vannak ilyen modernebb megoldások is, hogy ha egy pártnak kisebb a költségvetése, akkor ki tudja építeni a kapcsolatot a szavazóival, Facebook csoportok. Ugye kellenek aktivisták, emberek, akik képviselik a pártot helyi szinten. Tehát ez egy nagyon macerás munka, hosszú idő. Látszik, hogy azok a pártok, amelyekről most beszélünk, hogy a Mi Hazánk a Jobbikból kiválva, tehát ők a DK az MSZP-ből kiválva, tehát ők egy helyzeti előnnyel indultak, hogy a DK parlamentben alakult, ugye 11-ben kiválással, tehát ők egy helyzeti előnyből indultak, de az is látszik, hogy a Tisza párt példája mutatja, hogy zöld mezőről is lehet bejutni a parlamentbe. Egyébként 2009-ben a Jobbik meg az LMP volt az, amely ugye az LP választásnál a Jobbiknak sikerült, az LMP-nek nem, vagy a Momentumot hoztátok fel példának, 17-ben alakultak, 19-ben az LP választáson már tudtak ugye mandátumhoz jutni, tehát van erre esély bejutni, ahol vannak szavazók, ott előbb-utóbb lesz párt is. Akkor, ha senki másnak nincs hozzászólása, akkor kivételesen időben kezdtük, és kivételesen időben is fejezzük be. Bocsánat, most azért nem tudom kinyitni, mert tényleg 2 vendégünknek is mennie kell, úgyhogy arra bátorítom önöket, hogy itt még nyugodtan beszélgessenek, akikkel tudnak utána, de én most ezzel azért a konferenciát lezárnám. Nagyon köszönöm Somogyi Zoltánnak, Szabó Andreának, Kiszeli Zoltánnak és Horn Gábornak, hogy itt voltak és beszélgettek. Várjuk önöket a következő konferenciánkon május 5-én, de segítsetek nekem egy kicsit, 5-én, ahol nemzetközi politikával fogunk foglalkozni, akkor is sok szeretettel várjuk önöket. Köszönjük szépen, viszontlátásra!